Hello. Üdvözlök mindenkit, aki megérkezett kora délutáni streamecskére. Itt van Lajos, és jön kalandozunk űrben tovább itten, kérem. Yeah. Kontroller élő. Előre, kérem, adjad ide. Köszönöm szépen, kedves. Hogy vagytok? Mi a helyzet? Minden rendben van mindenkivel? Majd aki itt van. Na. Hol tartottunk? Aha. Nézzük meg. Milyen activity? Aha. Igen, ezek ez már nem Atlantiszon vannak. Hát... Mentis. Secreted space of my viewers to read. Jó. Meg kell nézni az inventorit. Ez tőlem? Érdekes. Föltettem volna, vagy itt a nótokja? Tényleg a parkont nem is olvastuk el. Knock, who is there? Varum who? Varun! Listen to the engine. What is your poison? Igen. Aha. Jó, akkor megyünk oda. Elolvastuk a dolgokat. Nem, csak. Spaceport. Spaceport. Oh yeah. Kell a pénz, kell a hajó, adjad ide most azonnal. Egy valami kérdésem azért lenne, hogy... Aha, 50 embert kell megölni. Igen, ezek kinyíltak. És itt, hogyha addig nem kezdem el csinálni a másodikat, addig nem látjuk, hogy mi a következő szinthez a követelmény. Azt hittem automatice megy a... Nem tudom, kicsit ez érdekes mondjuk. Na mindegy. Hey there. You will be scanned as you enter the city. Okay. Zsír bubi. Well, that was fun. Now what? Elmegyünk. Mining outpost. Itt is van még mindig. Aha.
Hát úgy se tud egy nagy krunk lenni, úgyhogy... Aha. Level 30-as. Ha. Egyetlen ide el tudunk jönni? Igen. Na mindegy. Érdekes, megnézzük. Ha nem, megnézzük legalább. So, Sam, have you given any thought to what I asked regarding Cora? The answer's still no. No, I didn't mean it that way. I was merely suggesting that you allow Mateo look after her. Perhaps even have him continue. Jó, hogy nem hagyta végighallgatni a beszélgetést, pedig örültem volna. Being out there with me is a better education than any book. Haven't you ever considered how she feels about all this? We both want the same thing, Sam. Nem? Nem ezt akartam. Nem is tudunk oda menni akkor még. Every system around it is to try to jump to closer system. Oh! Mármint így innét? Vagy ide próbáljunk jönni? Aha. Basszus, úgyis már. Nem hiszem el. Ó, basszus, meg túl sokszor nyomtam. Naprendszerből, igen. Érdekes. Nézzünk egy másik missziót, azt mondom. Nem? Revőt után nézzük meg egy missziót akkor, hogy ez hova vezet. Ez ide vezet. Aha. Want her to remain safe. The only way I can be sure Cora's gonna be safe is if she stays with me. Wow. Vice Ez a kis csaj kapcsán beszélgetnek. Aha. System. Mehet az engine-re több kakaó. Nézzük meg itt a bázist. Vagy ott annál a szélénél. Itt.
játék, hogy azért merre, hogyan, hogy mit. Kiadom. Jó. Úgy. Rá kell nyomni az A-val, természetesen. Automatizán. You see, when you have a moment, I'd like to speak to you. Ja, mondja csak. Thanks for taking the time to talk. I wanted to ask you about the artifact you found on Bactera. When you pulled it from the rock, held it in your hands for the first time, how did you feel? No, I don't think you understand. I know about the visions, the light, and the music. How did you feel inside? What were your thoughts? Mi a fasz ez? Raw energy? I've never heard that one before. I shouldn't be surprised. The artifacts aren't exactly what you'd call normal. True. But hey, how else would you describe it? The artifacts are so different, so alien, and I'm certain one of them reached out and spoke to you. Quite the mystery. Agreed. Unfortunately, there's no way that I know of to reply. Igen. And believe me, I've been trying to gather data on the damn things for years. Frustrating? No. Bewildering? Yes. It would be... well... Nem tudom, ez a An pipiltinkodon valami explorer's pozitív dream to jelző, solve a vagy mystery like felvillan a this. szó, vagy valami ilyesmi. I knew I picked the right person for the job. Look, I wanted to thank you for taking the time to talk, and for keeping an open mind. And I also wanted to say, well, I'm pleased we're on this journey together. It's the best decision I've made in quite a long time. Zsír. Na, mit akartam? Megnézni azt, hogy... a hajó kapcsán lehet itt megnézni. Ripereltünk rajta. Aha. Empatikus vagyok. Taskmaster, ja. Ja. You know, if you go out there with no helmet on, your head will totally explode. True story. Kösz. You should need some work done? Sure, have at it. Aha. Hát... 76 ezrünk van. Looks to me like you've already... Zsír. Well, this station's seen better days. I wonder if the UC will ever fully restore it to its former glory. A big enough scoop for you? I really don't think that's appropriate talk coming from a Vanguard pilot. That's exactly your problem. You don't think. One If you quiet weren't such a day. lousy reporter, That too much you to wouldn't be ask stuck for? all the way out here. I mean, I guess maybe that's true, but if so, you're just as stuck out here as I am. So what does that say? Oh, wow. You really do want me to kick your ass, don't ya? All right, that's enough. Bastion, go cool off. Get a drink. Whatever. Fine. Holden, I appreciate that you have a job to do. I really do.
But you need to consider that you don't operate in a vacuum. If you're stationed here long term, that means you're around these people all day, every day. And they're not going to like it if you're making them look bad. Lieutenant Commander Marquez, I appreciate your concern, but I have an obligation to SSNN to report on what I see. I'm sure they do know that, Holden. I'm just saying, maybe use a little more discretion in your reporting. Maybe a lot. Don't worry. When the next big story breaks out here, I'll be sure to help you get the scoop, okay? I will think on that. Thank you. Haven't seen you around here before. Welcome to the den. Reina Marquez. I head up the Vanguard station here. Na, Good to see another Vanguard pilot. You assigned here, or just passing through? csak passing through. Right. Okay. Good. Was afraid I'd gotten another transfer without any warning. Ha, Nothing against you personally, of course. I'd just like to know who I'm responsible for before they show up on my üdvözlöm doorstep. bárki a telebeló. You need anything? Say the word. We're short on luxuries here, but for a fellow Vanguard, I'll do what I can to help. Thank you very much. The same thing we do everywhere else. Fill in the gaps for the UC Navy. Igen. Sometimes it's a little bit of a challenge all the way out here, but we try our best. I wouldn't mind a little more support from New Atlantis, but I know things are tough. Igen. Jó. Hát Fly figyelj, safe. majd kiderülnek. Bolt. Welcome to the Trade Authority. I'm Marcel, and if there's anything I can do for you, please, do let me know. Na. Our stock may not be as vast as New Atlantis or Sidonia, and seeing as the Trade Authority is the only fully licensed operator for the den, I'm afraid you're all... It is a pleasure to make your acquaintance, and I hope Igen. this and... Mi van nálad Certainly. eladóba? Mutassad cuccod. Fegyverek szintjén nincs egy nagy változatosság. Hasonlóan, mint eddig. Ez nem néz ki rosszul egyébként, meg tök jó sebzése van, és 2 modifikátor is van már rajta, szóval ez nem néz ki rosszul. De azért jó, hogy mutatja a játék, hogy mennyi töltényem van hozzá. Ez például tök pozitívum. Ammót kéne venni. Szerintem mindenhez. Spéciút, igen. Cucc. Igen. Rendes zsír? Itt van. Aha. Ezt megvesszük. Köszönöm szépen. Jó, menjünk tovább a misszióra. Ővele beszéltünk most. Hey, newbie. It's a nice set of boots you got there. They for sale? I'll give you, say, 500 credits for them. They'd look better on me anyway. Szerintem mondjuk el neki, hogy nem kell. I don't know. Looks like they're perfect. Sturdy, polished, and just my size. But fine. If you don't want to sell, it's your loss. Hát most biztos kerestünk volna pénzt egyébként ezzel, de én szerintem jobban járt a Pali ezzel, hogy nem adtuk oda neki, hogyha mindenki, elég 3 ember volt, aki ugyanígy visszaküldte a cuccot. Nincs valami meló nekem, vagy valami? Gyermekeim a Szent Királyságban nincs mi? May I be of service? Itt If there's valamit el anything tudok I can neki adni, ami most például Certainly. nekem nem kell. Ez kell. Ja. Ammunition maradjon, igen.
eladom. Úgy. Hát akkor ez ennyi volt ez a meló. Stop konflikt. Jó. És akkor fast travelünk vissza szerintem. Igen. Aha. Ship. Érdekes. Adjuk le a melót akkor. Igen. Atlantis. Skoland. Zsír. Azért érdekes, hogy ennyi gombot kell nyomkodni azért, hogy le tudjak landolni valahova. Jobb lenne ezt mondjuk ilyen, nem kéne rányomkodni okéval, mert ha nem csak simán X is kész. Nem mindegy. Jó lesz ez. Na mondjuk el a Palinak, hogy... leadtuk a kis szisztbőjét. De miért mutatta azt, hogy ott van a... Akkor nem ide jöttem volna, nem a Spaceportra. Baszki? Na mindegy. Aha. Ja, tényleg a belbe kell menni. Megnézhetnénk, basszus, ez nem volt szép. Vásárolunk is tőled némi cuccot I got szerintem. personally, I think daylight's overrated. Yes, you did. You know how I know? The rain cloud over your head is all but gone. Here, for your hard work. With a lady luck back on my side, I expect the business to be less bust and more boom. And let us never speak of those accursed boots ever again. Szintlépés! Happy to help you. You need stuff, I need credits. Absolutely. Nem rossz a damage. Ó! Azt hiszem ezt adtam el neki, nem? Vagy nem tudom. Igen. Nincs itt semmi. Nem mindegy. You need something else? I'll be here. Jó, level up-bal még vagy várjál, most úgyis a beszélgetést azt feljebb tudjuk vinni, nem egy szinttel. Azt akkor feljebb egy szinttel. Zsírubi. Aztán a következő szerintem a lockpick lesz. Ja. Azok már teljesítve vannak, jó. Akkor menjünk ide, én azt mondom. Spaceport! Annak mondjuk nagyon nem örülök, hogy ez ilyen 30-as területen van az a bázis. Remélhetőleg valamit majd kapunk itt. Kill for a cup of coffee. Na már is odaérünk, ahova kell.
back here at all. Pull it for leeches, get it fixed up, and let her know we'll have it ready as soon as we can. Ah, you are new probationary then? Crew Chief Herat. Pleasure to be working with you. Yes? It's my job to make sure all you rocket jockeys are ready for anything that comes at you up there. Köszi. Now, Manifest says we're fitting you out with one comms repair suite. In addition to the standard issue welcome kit all probationary pilots get for their first mission. Med packs, some small arms, couple spare ship parts, all the essentials in case of any surprises up there. Ship parts. My people will have everything on your ship before you lift off. Won't even know they were there. So, paying a visit to the people of scenic Tau Ceti 2. Yep. Nice easy one for your first job. Just keep your head on swivel and you'll come home safe. Any questions before you head out? I honestly didn't realize it had people living on it until we got your record. Report they gave us seemed clean. No known hostile outposts. But I wouldn't say that's permission to let you go. Just watch out for wildlife and pirates. Keep those med packs handy and you... Oké, akkor Then I won't keep you. Make us look good out there, recruit. Of course. Ja? Ja, hogy ott aljom. Bocs. Elég hasonlított. Vagy nem? Nem. Tényleg vagyok. Á, de valamennyire azért hasonlít, ugyanúgy középen nyílikre. Csak az enyémben, hát nincs abszolút. Vagyok be. Várja, de shippartok azokat megkérdezném, hogy rá tudjuk-e tenni. A Palitól, aki itt van. Így intézi ezeket a dolgokat. Anything I can help you with? Got anything you need to offload? Trade Authority is always buying. Kiosk? Okay, no problem. Találtunk-e valami útcuccot? Nem igazán. Szinte leszek a reaktoron, azért függetlenül fejlesztenék. Aha. 2 plusz energia. Nézzük meg. 2 plusz energia azért nem rossz. A shielden is, hogyha lehetne. Csak egyet tudom növeszteni. És 10-esbe kerül. Accept. Chief Engineer! Oh yeah! Achievement unlocked, motherfucker! Na menjünk. Should I warm up the engines? Appreciate the lift. And once we... Yeah, I've picked some things up. Here you go. Csak úgy adott cuccot. Wow, ezt most gondoltam volna. Dad and I will be riding passenger with you. The most boring job in space travel. I want to fly my own ship and go all over the place. Like you and Dad, really. But hopefully not as crazy as your travels. I thought Dad's were exciting. But yours? Brr. Ideig csak egy űrállomáson voltunk, drágám, azért ne éljed bele ennyire magad. De annyi akció lesz még, hogy beszarsz. De mindegy. Ja. Na, let's go. Újra
Let's go! Oké. Képernyő. Kérem szépen. Mutasd meg, merre menjek. Arra megyünk. Aha. Jó. Jump. Szállunk akkor lent. Mik azok a pöttyök egyébként ott a tudka? Most a szertes volt hozzá. Tudom, hogy hány helyszín van. Megnéztem. An abandoned meatpacking facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Van egy fasz hajó. Nem lehet fölmenni rá. Bekészítem a fegyvert, bármi van. Ó! Valaki meghalt. Szentől. An abandoned meatpacking facility built on the fringes of the settled systems. I wonder what happened here. Hát én is kíváncsi vagyok. Jó könyvecske. Something's been through here recently, but left everything in place. At least we know it wasn't the Crimson Fleet. Valószínűleg valami vadállat lesz. Valami olyasmi sejtésem lesz. Na, slozin adni pénzt, nem szabad gyerekeket. Hogy mi van, hogyha lehúzod? Hát azt valaki nagyon csúnyán maga alá fosott. Keményen, kérem szépen. Aha. Aha. Igen. Többen. Aha. Szóval így 1, 2, 3, 4, 5 ember volt itt. Jaj! Aha, és akkor 5-en. Wow. Videótép. Érdekes. Couch. Van fegyver. Wow. Shotgun, jó, hát ez sajnos nem annyira sokat nem ér, sajnos, nem baj. Jó, hát megyünk is. Ezeket még nem lehet fölvenni? Mindegy. Megyünk itt ki akkor.
Wow, itt még egy halott. Azaz. Mindent itt hagytak kőkeményen. Biztos, hogy valami vadállat volt itt. Elég erős sejtésem. Valuable? Jézus, ez mi volt? Az szép volt. Kisebb glitch. De szerencsére nem tartott sokáig. Aha. Aha. Na, egy jó kis slime. Na, gyerekek, mi a fasz? Milbi. Ez a kis csajnak oda lehet adni, hogyha oda lehet. Két embert most már találtunk az 5-ből, szóval... Létrát mászni még mindig nem lehet. Nyomjunk egy elföltöt. Bármi van. Az szép kis hang volt. Either I got hit harder than I thought, or you've got some incredible timing. Regardless, I think it knows you're here. I'll unlock the door. Second floor, main building. But be quiet. Várjál, még itt arra még körülnézzünk. Jó, hogy lehet a túlban jönni. Sőt, ez is sajnálos. Vadállat lesz itt, az biztos. Valahogy jól sejtettem. Szép jó minden. Gyere, Szara. Mondja, drága. So what do we got here? It's too clean to be one of the settlers. Or a pirate. You see on patrol, maybe? Yeah, make my day if you said you were a shock trooper out for a stroll. Vanguard, huh? Yeah, I expect they didn't. I'm Hadrian. I was a researcher with the UC. I came here on a rumor of a... Well, I expect you saw the results on your way in. What's left of the settlers? The work of Oxysio Machina. A terramorph. Terramorph, ah. One of the nastiest aliens humanity's ever crossed paths with. And this one, well, it's something of an anomaly. Possibly a worrying one. I can't believe that a terramorph did all this damage. I mean, I've heard the stories, but to see the decimation firsthand.
I sure could. Because to confirm my suspicions about this creature, I'm gonna need a tissue sample from it. And to get that, I need its corpse. But there is a way we can give ourselves an edge against this thing. The plant's security system. The admin terminal's here in this building, but it needs its connection reset. And as I found out, that's not a one-person job. But if you can make it to the security outpost and restore the connection, I think I can get things back online. See if the settlers left us any other tools. Okay. Good. Once I see the connection reset, I'll get things underway on my end. Take care of yourself out there. And make sure you leave enough of that thing for us to get a sample. Oksa. Kíváncsiak, hogy mire lesz érzékeny az a személy. Tablet, az kell. Igen. Frankenstein. Oh. Nézzük meg, hogy mi van elsőnek szeret, gyere. Igen. Tablet. Expert. Ó, basszus. Master. No! Fuck me, mindez. Ne banyek, de majd vissza kell jönni. Tourette Mark van. Aha. Gondolom, hogyha itt el akarjuk csalni a szörnyet. Majd van még egy áldozat. Don't leave any of that behind. Connection restored. I'll make this quick. Plant's turrets took a beating, but I should be able to get you a couple of kill lanes. Just get the thing to chase you down the alleys between the buildings, and you'll lead it right into a crossfire. Hello? I wish I'd found this earlier. You notice those sensors around the facility? Part of a livestock tracking system. Should let you keep tabs on how close the terramorph is. But it's not connected to this network. There should be a terminal in the adjoining room. Tune it to 183.5. 1.8.5. Ne felejteni. Üdvözlöm bárki a Hello. Megy egy kis alienezés most.
Úgy. Tracker's reading green. What's that sound? The security lockdown is active. Shit. Stop. Stop whatever you're doing and get in cover. It's on the move. Huh. Aha. Hát ezt kibelezte. Look, I wouldn't engage directly if you can avoid it. The kill lanes. They're set up but need power. There's breakers on each of the buildings you can throw to get them live. Once they're online, lead the terramorph towards the lights and watch the fireworks. Give it hell, Vanguard. Detektív. A kurva élet! Hát megvesz tőled a jóisten. Jaj, a szomszédos teremben nem tudok átjutni, mi? De jó, hülye vagyok. Csak 10-es szintű egyébként. Additional power input required. És akkor többit is ezt meg kéne csinálni. Danger. Passza! Gyorsan megnézzük. 50 méter, jó. Arról az élet. Van egy olyan érzésem, hogy ez megöl egyből. De meghalt. It's a miracle we were able to bring that thing down. At least the revenge of the deaths. Ha ezek a tünetek nem lettek volna most itt, basszus. Meghalok. Kőkeményen. Hű, F5. Azért ez kemény tudsz. Gyerekek, hiszed bárki megy el közben. Jó, persze most nem is a legerősebb fegyveremmel ütöttem. Ezt hozzá kell tegyem. Az ez. De a baliban történjem. Menjünk vissza a központba. Set aside anything useful and just leave the rest.
Na tessék, drága, megvan minden. Trekker's gone quiet. I suspect it's either hiding or... Wait. You did it, didn't you? Heavens above! You just flatlined a terramorph! Oh, yeah. Taken care of. No big deal. You didn't happen to grab me a tissue sample, did you? All right. I spotted a microscope downstairs. Let's see if we can't get to the bottom of this. Oké. Menjünk, drága. Gyerünk, gyerünk. Oh. Nothing. Nem ezt akartam! Fuck! This equipment, it's not set up to do a proper analysis of our sample. But this terramorph being here, of all places, it doesn't make sense. Yeah. Humanity's spread plenty of creatures in our travels across the stars. Pets, livestock, pests. But terramorphs, they're different. Yeah. To our knowledge, no one's ever spread them intentionally. Yet somehow, they follow us. So when humans settle a world, 70 to 100 years later, terramorphs tend to just appear. No one knows how or why. Dangerous, but at least predictable. Talseti, though, it's too young to have a native population. It's only been colonized 20 years? But then the other option, that someone captured one of the deadliest predators in the galaxy just to wipe out some settlers minding their own business? That seems awfully implausible. Which means we're either looking at a truly strange murder or a faster type of terramorph growth, the results of which could be catastrophic. No. Terramorph outbreaks have taken down far bigger colonies than this one. There is. I mean, there has to be. We just have to find it. Time was, I had access to one of the best repositories of terramorph research in the galaxy. Seems a natural place to start looking, if I can figure how to access it. But we also need to get this sample properly analyzed, get confirmation on just how concerned we should be. Luckily, I think I know just the person to help with the sample. No, zsír. What would you say to delivering this to him for me? Yeah, I'd do it myself, but I need to call in some favors. See if I can't get access to that terramorph data. Plus, maybe just pop by a hospital for a little bit. Clear it with your commander first if you have to. You can even show them this. My gene tag. Tell them Hadrian Sinan is worried there could be more attacks. Oh, you don't understand what a weight off my shoulders that is. I need Dr. Percival Walker to put together a sample analysis. I'm not sure exactly where to find him. There's a place called the Sixth Circle in Sidonia. Bar. And here. It's not a lot, but you... Now please, go check in with your commander. No.
Hát gyorsan meg kell legyen az expert kioldás a lockpicknél, mert ez túl volt. You're carrying too many odds and ends. Time to net something. Persze, itt beszélgettünk. Na, menjünk vissza akkor. Overburden vagyok. Ne hülyéskedj már velem. Nem is szedtem ezt annyi sok cuccot. Bye for now. Overburden vagyok. Bassza. Jó, hát akkor gyorsan beszélgetünk. I'm listening. Bring me anything useful? Oh, ez van mesterlövész puska? Rifle. Ah. Értem. Még mindig overburden vagyok, beszarok. Most már nem. Jó. Talk to you later. Fast travel! Téko. Biztos, hogy találunk ott valami embert, akinek eladhatjuk cuccainkat. Mindjárt jó, csak elmegyek kísérni. Visszatértem. Hello, hello. Visszat bárki megy el. Jaj. Jaj. Na. Várjunk csak egy picit most. Ja. Bassza.
kéne valamit. Ships stronger be able to viszont. Aha. Hogy oldjunk ki valami mást. Mondjuk ez se lenne egy rossz dolog. Sajnálom. Combat back. Gondolkodom nagyon, bocsánat. Ja, nincs skill pointom, bocsánat. Azt hittem van. Elnézést. Menjünk akkor. Így. Még egyet. Bárki jött előbb Welcome to UC Space. Maintain your current course while we scan your ship's cargo. Scan complete. You are cleared to land at New Atlantis. Hey, Dad. Will you read to me tonight? Úgy. És akkor lent. Mess District. Let's go! Jó lesz ez, jó lesz ez. Leadjuk a dolgokat. While we're here, it wouldn't hurt if we checked in at the lodge. Aha. Menjünk el a lodge-ba, azt mondod? Jó, mindjárt megyünk, csak előtt ezt megcsináljuk. Look who's back. All set with that probationary mission? We can do your debrief and formally welcome you into the Vanguard whenever you're ready. A terror? What? How did you walk away with the terramorph tissue sample running comms repairs? What happened to the settlers? You killed a terramorph on your first mission. If I could be frank for a moment, holy shit. Above and beyond doesn't really begin to describe it now, does it? Earned yourself some serious hazard pay on this one. But, if none of the settlers made it, who's got you delivering the sample? A researcher. Let me see that. Sanan. I know that name. No. Let me check the database. Huh. A lot of this data's been classified. Here we go. Service record. Wow. That's a lot of commendations. Seems like she served with distinction as co-head of a UC Xenoweapons division.
Faced tribunal at the end of the colony war. And was dismissed from duty. Guess that's why I'd heard the name before. If she's former Xeno warfare, though, well, we can at least be sure she knows her aliens. Az biztos akkor. Certainly seems that way. Did your survivor, Hadrian, did she mention why she thinks this sample's so special? I see. This has been one of the more surprising debriefs I've ever been a part of. No. I did actually have another mission lined up for you, supporting UC system defense against the Crimson Fleet. But now I guess you have two options on how to proceed. Head to the UC Vigilance and help out SysDef, or deliver that sample. I'll make sure you've got the proper clearances for either path. Consider these your first official orders. And here, so everyone knows you're working with the Vanguard. Welcome to the Navy, Captain. Vanguard's also got some custom ship modifications. You'll be cleared for access to them next time you're down at the spaceport. Talk to ship services. Now, if there wasn't anything else, I'd suggest you move out. No. Gyerünk. Ó, és homóbőrdön lettem emiatt, mi? Fasza. Jó. Kaptam el valami új fegyver. No. Hát, azt hiszem, ezt eladjuk. Ja. Yep. Jaj, a resource-okat azokat le kéne tennem mindig a hajóra. Bassza meg! Azért vagyok overburden. Jó. El kéne adni pár cuccot, az biztos. Next time, use your jetpack. Spaceport? Azaz. És el kéne jutnunk a belbe és eladni a cuccainkat. Remélem azt addig kibírjuk. Úgy? A resource-ot mindig le kéne adni a hajón. Ezt mindig elfelejtem, basszus. Something you need? Want to see what I'm carrying? Until later. I got contacts all over. Stock may not be so reliable. All this stuff is absolutely... No. Ezt nem... Ezt igen. Jó, hogy nincs pénze. Bazd meg, de miért nincs pénze? Te megveszekedett jó Istenre. Hát te basszál már föl keresztbe. A Szent Keresztre, te szemétállatod, hogy nem termelődött? Nem lett? Ó, baszki. Leülök is várok, hát én ezt nem hiszem el. Hol tudok leülni? Adjál egy széket! Most! Leülök. És várok egy napot. Hogy elhődöttjön a cucca. Legyen 25 óra.
Szia Lille! Mi a helyzet? Hogy vagy? Mi a helyzet? Hogy telnek? Hogy telt a heted? Hogy teltek napjaid? Na, most már remélem, hogy van pénze. Légy, legyen pénzed, jó? Happy to meet. Personally, I think daylight's on. Absolutely. Na, a zsír. 1003-a van. Persze az. Nem baj, ide fogja adni a pénzét. Az a baj, nincs sok történelmhez. Ehhez kéne vennem majd történt. Ultramag. Aha, azt kéne vásárolni, hogyha van nála. Úgy. Aztán most tolom a Star Wars-t, annó mikor kijött nem játszottam ki, mert egy ponton lefagyott mindig, aztán most folytatom. Na! Az tök jó. Melyik részen fagyott le nálam? Majd most már gondolom már működik, csak hogy a Survivor-re gondolsz. Remélem. Hát ide az összesetet, ami van. El akarok még adni. Ahol a kocsma is volt. Az szép. Az egész korán van még a játékban. Értem, a hajóhoz lefagyott. Ó, hát az szélek szar. De akkor most már jól működik, akkor azt mondod. Jó, most vettem, az történt. Ezt is eladjuk. De nincs pénze hozzá, persze, hogy nincs hozzá pénze. Na, az király. Király. Én PS5-ön vittem végig, ott nem volt szerencsére semmilyen komoly technikai probléma, csak tényleg az ott ilyen nagyon nagy nehézség, hogy hát gyakran lefagyott sajnos. Majd az volt, hogy amikor kimentem bármifajta open területre, akkor mindig ilyen nagyon csúnyán ilyen, hát leesett a felbontás eléggé csúnyán. Úgyhogy nagyon brutál. Nagyon brutális. Na most már túlterhelt vagyok-e mindig, vagy nem? Watch your back out there. Nem. Jó, zsír. Oké, akkor leadjuk a hajóban a cuccokat. Úgyhogy én mindig ilyen... úgy voltam vele, hogy nem rossz cucc, csak így... Amikor így kimentem open world-észre. De egyébként én nagyon szerettem a játékot. Tök jó kis sztoria volt. Úgyhogy... de örülök, hogy tudod folytatni akkor. Eddig beletettem ilyen 8 órát. Jó. Én nekem abszolút. Van, alapvetően azért nálam is egy enyhe csalódás a játék egyelőre, mert én nekem nagyon bejött a Obsidian által készített Afterbirth, nem tudom mennyire ismered. Tudod, az ilyen hasonlóan skifis, open world-ös, vagy semi-open world-ös RPG. Például az egyik nagy nehézségem az, hogy így... Anything I can help you with? Egyik nagy nehézségem az, hogy például rendes statokat nem matekozunk, tudod így. Én annak örültem volna például, hogy ha tudunk matekozni rendesen ilyen statokat, meg minden, szóval... Annak például örültem volna, de úgy... Most nem azt mondom, hogy komoly baj ez például, de a utazgatás is egy kicsit problémás szerintem. Meg alapvetően egy jó játéknak érzem, főleg hogyha úgy néz az ember, hogy... Főleg, hogyha úgy néz az ember, hogy most Game Pass-szal együtt játszik vele, szóval most őszinte leszek ezért az árért, teljes mértékben megéri.
És eddig nagyon kíváncsi vagyok a sztorira, szóval most hallottam dolgokat, hogy nem egy nagy sztoria van, de... Give the word and we'll get underway. Hát... Ott nagyon sok a variáció, de függetlenül az is egy tök szimpatikus játék nekem is. Szóval én is kíváncsi vagyok rá, hogy az majd... The star system Cheyenne is what you're looking for. Planet of Aquila. Oké. Ugye arra nagyon kíváncsi vagyok majd. Hát most fogom megvenni, az biztos. De majd egyszer lehet, hogyha így akciósabb a cucc. Tényleg ezt el kellett volna adni. Van egy VS kazettánk is. Ezt nem tesszük le. Én is gondolkoztam már azon. Spoon is mehet, igen. Ja, hogy azt nem szabad, mert azt küldetés utolsója. 73 terhetségem. Ja, már helmetet tudtam beadni, elnézést. Ebből is ezt inkább leteszem, és akkor így 70. Ja, tényleg az édeket azt le kéne adni az isterrel. Gyorsan letesszük a dolgokat utána. Megyünk is tovább. Úgy 59. Ezt már sokkal jobban szeretem. Jó. Sit. Hát én mindig is ilyen szólójátékos voltam, Lille, én nem... Jó haverokkal játszottam, azt mondom, de... Nem csak független. Én egy ilyen játékot, ami ilyen hosszú, meg nagy mély RPG, hát azt inkább egyedül játszanám végig, aztán haverokkal még egyszer. De persze ez én vagyok, most ez nem rádonatkozik, mint hiba, semmi körülmények között, csak mondom. Menjünk a Marsra, elintézni a melót. Igen, itt a felszállás kapcsán vannak itt nehézségek, de egyébként nem hangos a játék, szóval én is most tapasztaltam, hogy hangos volt sajnos, csak túlzottan a játék, amit sajnálok. Az ilyen felszállásnál tudod, hogy meglegyen egy kicsit epikusabb hangulat, akkor... I picked up something you might be interested in. Mondjad. Here, I have something for you. Thank you very much. You're welcome. I picked it up on one of our latest planetary expeditions. I'm more than just an extra gun, you know. I'm just pleased I get to utilize some of my old field collecting skills. It's been a while. Check back with me from time to time after we return from our planetary jaunts. If I pick anything up, it's all yours. Mit adott? Tényleg a lodge-ot azt megnézhettük volna, na mindegy. Nem fegyvert adott sajnos, nem baj. Most legalább van 44 runtunk ebben. Ez tök jó. A shotgunt lehet, hogy eladom egyébként, mert nem hiszem, hogy nagyon használnánk majd. A 2 darab space suit van nálam? El kéne adni. Remélem, ez szép volt.
De most ugye nem hangos hozzám képest Lille, szóval nem azt mondom, hogy... Mert tudok állítani rajta még jobban, hogyha arról van szó. Nem? Úgy alapból is hangosabb. Ó, várja már is. Lejjebb veszem. Lehet így állítani? Legyen 75. 75. És legyen 75. A múzik az maradhat. Most lejjebb veszünk ezt is 75-re. És akkor ez is 75-re. Jó. És akkor remélem így most már kicsit jobb lesz. Most már kicsit jobb, nem? Linda. Na most már alakítottam róla, hogy jobbnak kéne legyen. Király, szóljál, hogyha bármi egyéb dolgot érzékelsz, jó? Always nice to kick back in the broken spear after a long day. Ja, meg tényleg itt tudunk ezzel beszélni, ezzel a paliban. Amelyet adott volna egy melót, csak azt végül nem fogadtam el, mert... There's no greater honor than serving the United Colonies. It's small, it's dusty, it's old, but it's home. It may not be anything fancy, but I couldn't dream of living anywhere. It's small, it may not be any... Bye for now. Jó. Just because the governor's office is right there on the main level doesn't mean it's not secure. Meg az kicsit bajom, hogy nincs rendesen... nincs rendes minimap. Szóval én azért örülnék neki, hogyha lenne. Ezeket elfogadjuk. Yes. Nem mondod. Nem mondod. Árgó is kell hely legyen. I've heard people who spend extended periods in low gravity can actually suffer from health problems if they don't exercise to compensate. Ja, én is sokszor jobban szeretem a minimapot játékokban. Igen, mert itt basszus kulcs, itt tudod így ilyen semi-open world területek vannak, de azért basszus kulcs már. Azért, ha akarok egy boltost, akkor hagyd ne kelljen már így körülnézem névre, hogy hát azt lehet, hogy boltos, lehet, hogy nem. Bemegyek, ki tudja, van-e cucc nálam, milyen értékben adja el. Most, persze most nem azt akarom mondani erre, hogy hülyeség az egész, hogy nincs, csak így... Azért baszki! Hadd tudjam már pontosan, hogy merre vagyok, meg hogyan. You looking for anything in particular? Yo, hey, what's up? You looking to do some shopping here at the Trade Authority? I'm Manaki. Feel free to ask me anything and I'll do my best to help you out. Na, köszi szépen. Cool. That's what we do here. Jaj, te jó, ennek van zsozsója! Hát gyerekek, hát beszarok! Üdvözlöm, bárki jött közben. Aha. Ezt eladom. Ezt nem adom el tartaléknak, jó, hogyha ez mondjuk bármi baja van. Spacesuit, ezt is eladjuk. Úgy. Ezt nem adjuk el. Ezt eladjuk. Ezt is. Azt nem. Ezt nem. De ezt eladjuk. Yo!
This dude came in once trying to sell this whack-looking fish or something. Huh. It was still alive. He had it in this big plastic bag full of water and everything. Good size, too. I was trying to tell him I didn't know if we took in things like that, but then my boss came over and told me we absolutely did. And I had to process the sale and store the thing. Huh. Man, what a pain in the ass that was. Even weirder, someone came in and bought it like right away. The hell's that about, right? Hát halt. Hát most Yo, ki szereti a stay friss good out halat. there. Én nem vagyok egy nagy halimádó, de hát most figyelj. Az amikor a föld így elpusztult, hát most miért is nem. Invoices can be collected from the... Oh. Not here for a delivery, are you? No. Hát proper. Do you now? Well, I do wish I could help you, Captain, but Dr. Walker has been missing for some time. Oh, fuck me. A shame, too. We had such high hopes for Percival. I brought him on myself to do medical and biological consulting around the city. Okay. Not the sort of work the Trade Authority traditionally does. But we thought it had the potential to become a whole new type of revenue stream for our branch. Uh-huh. I invested no small amount of personal capital into the endeavor. But then he decided to run off after a discipline issue. I presume the miners have him hidden somewhere. Plenty of cracks on this old rock. But at this point, it's probably for the best. That won't be necessary. The Trade Authority isn't interested in employing someone so unreliable. But we would like the money he owes us. If you can convince him to pay his debts, we'd be most grateful. Oh, I loathe the Trade Authority. Is it absolutely necessary that we have to help them? I couldn't have put that better myself. Pity. Viszont. Perhaps a little advance Bárki on megy el. my part might pique your interest. Visit the Sixth Circle, a bar on the lowest level of the city. If someone in Sidonia knows where Percival is, you'll find them there. Okay. Zsír. A reminder that particle detonations can occur beyond the city limits between the hours of 0600 and 1800 local time. How's it going? Can I help you? A Sounds like a hajóból plan. ki el kéne I adni can pár also take stuff cuccot. off your hands too. Nála vannak fegyverek? Milyen fegyverek vannak nála? Semmi. Ez például nem néz ki rosszul. Naval. Ultra. Nincs. Érdekes space utak. Ja. Ezt megvesszük. Jó. Ó, basszus, mindig elfelejtem, hogy nem kell Yeah, B-t nyomni. let's get you hooked up. Hogy mást ennek nem is lehet eladni, mi? Csak ezeket. Hát ez éppen nem egy ilyen cargo szintű megterheltség. Come back anytime. Nem baj, de ennél el lehet adni cuccokat. Ez egy pozitív dolog. Megyünk erre akkor. P2. Parking 2. Szara bepörgött. Kőkeményen. Broken Spear's upstairs. Go drown yourself there. This bar's for devil's vets and their kin.
Doc Walker? Well, you're barking up the wrong... Andy, you. Why don't you come here and tell me what some Vanguard captain wants with... The Red Devils aren't exactly your average bar crowd. You can see it in their eyes. We don't belong here. Nem baj, van nálam fegyver. De mondja, drágám. Stray topsider wanders into my bar asking after a man like Percival Walker. Raises questions. What do you want with him? Megdugni. Hadrian? A woman named Hadrian sent you, a member of the Vanguard, to find Percival? Yeah. Now, if that tag's a forgery, it's a damn good one. All right, Captain. If you are who you say, Supra et Ultra. Vanguard motto. What's it mean? Should have gotten that during your oath. Basz meg, mi volt? Mentünk. Nem lehet menteni! Fuck! It's all right. I can vouch for this one. He's Vanguard, true as they come. And you're someone I should trust, huh? Why? I'm UC military, retired. Can give you my gene tag code too if you'd like. No. Not necessary. But look, even if I decided I was going to help you get in contact with Dr. Walker, Percival made himself scarce for a reason. His debt to the Trade Authority. But if someone resolved that debt, well, Percival wouldn't have to hide anymore. Can bet that person would make a friend out of Percival, and the rest of us devils. And I'm always inclined to help a friend. Yo. That's good to hear. Now, you want my opinion? Most straightforward way to take care of this debt would be to just saunter up to the authority and pay him direct, if you've got credits to throw away. Of course, rumor is the Trade Authority keeps all their records and collections files on a central server inside their storeroom. If someone was to break in there and adjust Percival's debt to something a little more reasonable, say a few hundred credits, I'd be happy to cover the costs. Making that adjustment would be illegal. I don't think this is a road we should travel. But, one friend of Hadrian's to another, Sidonia's full of old utility spaces. Wouldn't be surprised if there was one that let out right into the authority storeroom. Say, with an entrance behind the bar at the Broken Spear. Ooh, and you might need these. Now, what say you get out there and help Dr. Walker? Hey, you may be Hadrian's friend. Come here. Heard you talking with Lou, so you're going to help Dr. Walker? Igen. Oh, good, good. Percival's a good guy. Listen, I know how you can do it without having to resort to any... B&E. Aqueous hematite. What? Mars is full of it. People think it's just garbage, but Percival and I, we've been working on some projects in the deep mines. Okay. At least when he wasn't slaving away at his Trade Authority contract. But we stumbled on a way to make it useful and profitable. You give our research over to Octai at the Trade Authority, it should more than cover Percival's debt. That guy's always looking for an angle. Okay. Yeah, it does. It would be. There's just one issue. We were never able to finish the research. Spacers moved in and ran us out. Started setting up shop. Oh dear. I believe I see where this is leading. But if you can clear them out, I can walk you through how to finish the research. Then you can give it over to the Trade Authority. They'll get folks working in the deep mines again. Jobs come back, I become a modern-day folk hero. Then I don't have to sleep on an inflated spacesuit anymore.
Great, great. So access to the deep mines can be found outside the city. It's not far. Shouldn't even need to hop back in your ship. It's set up right near the main drill. Taking out the spacer leader should get the message across to the rest of them to buzz off. Once you've managed that, phone up here on the comms panel, and I can walk you through finishing the research. Mit gondolsz rá? So long. Jó. Hát akkor megnézzük azt, hogy mi van akkor. Egyrészt mennyibe kerül ez a szarság. Ha azt mondja, hogy 110 000, azt mondom, hogy jó. De azt mondja, hogy 100 000, akkor bazd meg van. Particle detonation concluded. It is now safe to resume No ex-condos normal aren't activity. anything special. Did you know Deimos makes the majority of the ships for the UC Navy? If you ask me, that's a hell of a lucrative contract. Mining must be a fun job, or else why would we keep getting so many applicants? Aha. Egy kisebb irodaház. Irodarész. Aha. Hát nézzük meg a kinti dolgot, azt mondom. Mert szerintem nem lehet ezt kifizetni értelmes összeggel. Akkor mutatná. Menjünk kifelé. Let's go. Kíváncsi vagyok. Jump! Jump! Na várj, most az hol van? Milyen messze van az? Hát jó. Olyan érzésem, hogy ezt lábon nem tudjuk megtenni. Menjünk oda a hajóhoz. Yes. Remélem, ez nem... Remélem, hogy lehetséges lesz oda menni. Ott. Aha. Jó, és akkor lent. Ez eléggé durván alienesen néz ki itt ez a kép. Majd kiderül, hogy mi lesz itt. Jaj. Hát akkor rohanunk, gyerekek. Azt hittem basszus kulcs, hogy meg tudjuk húzni ezt a futásit, de nem. Ez jó lesz. Ez zsír. Ez fasza.
Erre vágytam életembe, bazd meg. Igazi kaland. On the Mars. Beszélgessünk dolgokról addig, gyerekek. Néztem most a Linuséktól a 7700-as XT és 7800-as XT-nek videokártyáknak a tesztjét. Egész jól néznek ki egyébként, persze most senki se vesz, vagy nem tudom ki vesz egyébként premierkor ilyen új videokártyákat, de függetlenül ahhoz képest, hogy Day van olcsóbb, mint Day van a 6700-as vagy 6800-as. Összehasonlítva kettővel persze a 7700-as, a 6700. Van ilyen radioaktivitás, meg az. Úgyhogy nagyon érdekes az egyébként, hogy használtam, még mindig azt mondták Linusék, hogy használtam, be tud szerezni, biztosan használtam, persze ez most nem itthonról beszélek, itthon szerintem használtam videokártyát, ne vegyen senki, de hogy a külföldön van valaki basszus és tudja ezt biztosítani. Mondjad, Sarah. I have something I need to discuss with you. Remember our last conversation, when you told me the artifacts made you feel like raw energy was coursing through your veins? Yes. Well, it got me thinking. So I dove into our archives and started looking through Constellation's older journal entries. Just because I wasn't familiar with the experience you described, doesn't mean the same might have been true for my predecessor. Really? I'm surprised that I haven't. After reading those journals, all of the pleasant memories of my time spent with Aja just started flooding back. Oh yes, absolutely. I didn't mean to compare. Those were just... oh, I don't know. Different times. Az biztos. Aja was the one that taught me the ropes at Constellation and took me under her wing as her protege. Now that you mention it, you're probably right. Either way, we logged quite a few interesting discoveries together. No. Honestly, it wasn't so much what Aja and I discovered in our travels. It was the journey that was memorable. Exactly. For me, it was all about the quieter moments. There was nothing quite like sitting back and watching space bend while listening to Aja spin vivid stories to fill the time. Yes. Oh, I find that sort of cozy isolation the best way to really get to know someone. Zsír, hogy ezt a marsolgyán beszéljük meg. I'll take that as a compliment. Thank you. You know, all this talk about Aja reminds me that my time with her was a gift. I miss her dearly. Zsír. No, she retired. Living on Porima 2 now, I think. Come to think of it, if we're ever out that far, perhaps we could pay her a visit, and I could make proper introductions. Well, I don't expect you to be a carbon copy of Aja. Just be yourself. You see, it's clear that we share the same hunger to discover what's out there. And that, well, that's what intrigues me about you. Zsír. Good. Then we're both on the same page. Anyway, that's all I had to discuss for now, so if you'd point the way, we can continue our journey. Zsír. Menjünk. Most
Most az Nvidia kártyákkal van most tudod Lilla az, hogy a 4060 Ti és a 16 GB-os 4060 Ti eléggé csúnyán túl van árazva, sokak szerint, és nem igazán jó kártyák, mert az eléggé csúnyán érezhető rajta, hogy most nagyon beáraszta az Nvidia a különféle szoftveres cuccait, a DLSS 3-at, meg a Smart Memory Access, vagy valami ilyesmi, vagy Frame Generation cuccát. És emiatt most nagyon sokan kíváncsiak voltak most az legújabb Nvidia videokártyákra, amit bejelentettek, mert még tavaly jelent meg a 7600-as, ami egy tök olcsó, középkategóriás videokártya, amit még annyira nem mondtak nagyon jövőbiztosra, mert a 10 GB VRAM, normális VRAM, azért jó, hogyha már van az embernek, szóval pár év múlva már valószínűleg a konzolok miatt, a nagy konzolok miatt, mert ott azért megvan a 10 GB VRAM mind a kettőnél, mint a Series X-nél és a PlayStation 5-nél. Persze most a Series S kapcsán most ezt nem bevonva, mert persze most például a Baldur's Gate 3 is emiatt szenved, azért nem tudott egy időben megjelenni például a PS5-ös verzióval. Úgyhogy ezzel kapcsolatban most nagyon sokan kíváncsiak voltak. Megvan. Ezek a dolgok kapcsán, hogy ez hogy fog alakulni. És egyre úgy néz ki, hogy jó kártyákról beszélünk, de még mindig a 6700 és a 6800-as is egy teljesen jól használható kártyák. Igen. Az a 16 GB-os, azt hiszem. De a 16 GB-os és a 8 GB-os VRAM-mal rendelkező Nvidia kártyák közötti teljesítmény kimerül egy kőkemény 1-2 FPS-ben vagy nullában a legtöbb játéknál. Szóval így Ray Tracingbe többet bír ugye a kártya, de egyébként nem egy szignifikáns fejlődés a 8 GB-os verzióhoz képest. Hát az teljesen jó még, hát most ne hülyéskedj. Teljesen jó még. Nem, maximum annyit mondanak az emberek, most például Linusék is azt mondták, hogyha például használtan például most egy nagyon régebbi, a T-nél például régebbi videokártyája van valakinek, akkor arra mondják azt, hogy ha használtan be tudja szerezni a 6700-as vagy a 6800-as, az egy teljesen jó üzlet. Erre jutottak most Linusék is. Persze, hogyha most gondolsz egy nagy gépfrissítésben, akkor jobb ez a fajta megvalósítás, hogy akkor veszel egy 7700-as vagy egy 7800-ast. Csak ezt azért azt is hozzá kell tenni, hogy mert alapvetően olcsóbb, hogyha frissen veszed boltból, csak használt piacon sokkal jobban megéri a 6700-as meg a 6800-as is. Nekem például egy 6650-esen van. Nem akartam ide bejönni. Azt hittem nem lesz töltőképernyő. Menjünk ki. Úgyhogy ennyi, ami most így mondták, hogy nagyon-nagyon lényegi különbség nincs teljesítményben a 6700 és a 6800-as között. Ugye a 7700 és 7800-as között, sőt van olyan dolog, amiben a 6800-as jobb is, mint a 7800-as. Meg vagy Bajtikán. Úgyhogy ennyi. Ide egyébként így a dolgokkal kapcsolatban. Igen. Azt tudod tényleg. 2000 kredit.
kérem. Hát adjad ide. Most adjad ide, kérem szépen. Spice. Érdekes. Dűnébe vagyunk. Igaz, itt a mars maga a dűne egyébként. Itt mindenki meghalt. Arra még 800 méterre van valami, de azt biztos nem keressük meg most. Vagy még körülnézhetünk itt lent is. Igen, innét jöttünk be. Nincs itt a környéken még valami itt fönt. Ami még érdekes lehet. Most elhiszem. Itt még van valami. Wow, shotgun. Kérem. Igen. Egy kis heal. Úgyhogy ennyi lila, amit... Wow. Mennyi töltény. Van durva. Jaj, de jó. Van bőven most ebből. Egyébként. Visszamegyünk. Meg most az FSR 3-ról beszéltek, az ilyen a dél LLS 3-hoz hasonló dinamika, csak az AMD kártyákon. És még nem jelent meg, vagy ilyesmi, de azt mondják, ilyen pletyka szintjén terjed ez is, hogy az majd lehet, hogy 6000 szíries kártyákon is lesz majd. 6000-es AMD kártyákon is lesz. These access stairs lead deeper into the mines. I hope we remember the way back to the surface. Adjad ide. Remélem nem lesz túlzottan gyorsan tele a messzünk, mert szar lenne. Aha, vannak itt. Bőven ám. A tézás nem éppen az erőssége még a karakterünknek, nem baj. Próbálunk körbe menni egy kicsit, körülnézni. Hányan vannak? Ott van még egy. Jaj, te zsír vagy. Még ott fönt is vannak. Majdnem. Azaz. Headshot. Ezt nem hiszem, pont kifogtam. Azaz. Jeez. Aha. Nyugi van. Csak lejövök. Ja igen, ezt nemrég néztem egy videót ezekről, hogy... Hogy itt vannak ilyen titkos helyek. Ezek mögött. Ez is expert. Let's do this. Leszarsz. Aha. I guess they ran away. Mi mindig túl difficult. Bazd meg! Nem kellett volna kioldani ezt a szart. Basszus kulcs, basszus kulcs. Nem sajnálom ezt most. Ennyi mindent nem tudunk kinyitni.
most lettünk overburdenök, nem baj, majd mindjárt adunk egy pár cuccot Szarának. Igen, ott körbeérünk most már, úgyhogy mehetünk is erre akkor tovább. Can I help? Glad to haul whatever you need. Jó, fegyverek kapcsán. Igen, ezt kérlek. Igen. Ezt tartsd meg, kérlek. Ezt is, akkor hogy állok? Jó, jól. Okay. Itt lent már voltunk, igen. Mentünk tovább. Igen, ott azt a palit összeszedjük. See if they've got any weapons or ammo. Igen. Lefelé kell haladni. Ment a kritikál. Egyet hírelünk. Anyukát. Master. Hát magam alá esik a döbbenettől, hogy lehetek ekkora állat. Gyorsan meg kellene lenni a fejlesztés. Azaz. Igen, itt volt még egy ember, akit leütöttem. Jap, itt volt. Azaz. Az a jó, hogy itt el tudjuk egyből majd adni a cuccainkat, ilyen felelősséges fegyvereket, meg az ilyeneket. Meg azt meg kell jegyeznem, hogy jó fut a játék, szóval nincsenek ilyen oltári nagy bugok benne, amik így tényleg megakadályoznának abba, hogy tovább jussak. Ezt hozzá kell tegyem, így még visszatérni az 1 órával ezelőtti gondolatra, hogy a játék jól fut. Nekem. Igaz, olvastam olyanokat, hogy valakinek olyan katasztrofálisan fut szerencsétlennél, hogy az valami elképesztő. Szóval, meg azt meg kell jegyezni, hogy az nagyon ciki. Jó, ez persze az intereseknek eléggé ciki, hogy azokon az Intel platformján, a interes videokártyákon egyáltalán nem is indul el a játék. Mert egyszerűen ilyen, hát kék halált kap a rendszer. Úgyhogy nagyon durva. Úgy. Jó. Mehetünk tovább. Maybe another time. Yep. You show your face around here again. Not like Yep, I face my face around here again. Mentek egyet. Bármi van. Még nincs semmi. What? Jó. Majd egy páran. Hogy tudok így mellé lőni? Basszus gránát. Hello! Yes, indeed. I gotta kill you, motherfucker. Kaptam.
pedig besétál. Ja, ott van. Megvan. Level 9! Just getting started. What did you say? Sorry, man. Oh, mi ez? Ah, basszus kulcs. Nem baj. Just die already. Megyek. Azaz. Alakul ez, kérem szépen. Mindjárt szerelnek lehagyjuk a cuccot. Igaz, miközben szkennelek, miért nem lehet kinyitni ezeket a cuccokat? Nem tudom. Jó kérdés. Kredit, minden is. I think you need to get rid of some of that gear. Ne izguljál, már is odaadom neked. Got something for me? I'll only carry the good stuff. Just kidding. Igen. Ezt is már szerintem odaadom. Egyszerűen ebből már összeszedtem már annyival többet és jobbat. Azaz. Igen. Azt mondjuk be kell állítani. Ne tényleg. Ennyit ér majd csak 85-öt? Hát... sajnálom. Basszus. Jó. Marad 35-ünk. Bye-bye. Helyünk. Üdvözlöm bárki, hello hello. Szállj föl. Ezt teljes mindig elbasztam, sajnos, hogy nem a legelején oldottam ki ezt a szart. Ez meg master. Bassza meg már. Igen. Oké. Kis kaja. Azaz. Igen. Ott voltunk, kicsit visszamegyünk, mert itt is körülnézünk. Ez a baj, már cargóból is el kéne adni a cuccokat, úgyhogy majd az lesz a következő. Elnézést. Igen. Ezt megnézzük, ezt kinyitjuk. Aha. Nem köszönöm. Igen. Takték.
sose rossz. Wow! Ezt eladhatjuk. Ezt el kell adni, mielőtt elmegyünk, el ne felejtsem. Ez kontraband. Ezek olyan cuccok egyébként, amik nem lehetnek alapvetően nálunk, mert illegál, de eladhatjuk off-planet. Ez lényegében az új Atlantis, meg az egyéb ilyen területeken való utazgatás kapcsán van probléma. Hát ki kell adni ezt az expertet, gyerekek, és annyi bolygó van, ahova vissza lehet majd menni emiatt. Már most, basszus, már most. Oh, I hope we find a use for that before it spoils. Ne izguljál. Zsír. Under fire! Basszus. Igen. Megvan. Pali, aki nekünk kell. Zsír. Pedig szerintem eltalálom. Ez megvan. Basszus. Megvan. Yes. Hova ugrottál, drága? Gyere, drága, gyere! Megvagy. If you're searching them, make it quick. Megvan. Zsírbubi. Emberek, akik meg ránk támadnak, mentek is mindjárt egyet. Mentés, F5, zsír. Anyád. Gyere, genyó. Azaz. Meg vagy, drága. Azaz. Ó. Nézzük már meg itt mi van.
Ezt eladhatjuk. Ez bármire szükség lehet. Wow, mennyit tudsz van itt. Moby Dick. Aha. Aha. Érdekes, hogy itt egy lift is van. Is it really necessary for you to drag around all that gear? Yep. Aha, de előtte még itt ezek kiruttolgatunk. Hagyjad ide. Jaj, de jó! Van két ilyen kicsink. Aha. Aha. Zsír. Jaj, de jó, jaj, de jó, jaj, de jó vagy. Wow. Azt a rohadt élet. Shotgun! Rendes shotgun! Hagyjad ide. What? Na ez jó loot volt itt. Ha, de jó kis jól néz ki. Master, fuck me. Nincs még itt valami advanced zármi. Így használni, ki tudnék nyitni. Francba. Itt még föl lehet menni, megnézni itt a dolgokat. Itt van bármi is. Itt voltunk, igen. Itt is van még valaki. Igen, és ennyi? Aha, úgy látom, igen. Megyünk lefelé akkor. Hogy? Meow. Hello? Oh, took care of the spacers, huh? Good. Now to finish off the research, you're gonna need to collect a sample of hematite to run through the thresher. Grab a laser cutter and head back to the chamber where you came in. Once you've got a sample, thresher's the big machine in the next room. Passcode to start it is Ares 2330. Take care of all that, and we'll have Percival's name cleared in no time. Oké. Azért volt itt a cutter, hogyha eladtuk volna már valahol a játékban, akkor legyen. Oké, és a cutter. Zsír. Azaz. Password accepted. Initiating analysis. Compound analysis complete. Back to existing rotation. Collating. Process complete. You may collect your documentation. Collect the data. Megvan, tesó! All set? Good. You can take the elevator in that room back to the surface. There should be a key stashed in the thresher room if the spacers didn't take off with it. I'll be waiting at the circle. Oké. Ja, az elevatorre persze. Azt mondta a Bali. Esnek beállítom még az új elektromos tucunkat. Hogy várjál?
Ez nagyon jó kis pisztoly, basszus. Jó, hát ez robotok ellen jobb inkább, de ez szupresszoros, ez tök jó. Igen, make it favorite. Tegyük be ide. És ezt is tegyük be ide. Úgy. Igen, azokat majd eladjuk. Meg szerintem ezt is. Ebben nem vagyok biztos, mert azért ebben már kezd történjünk lenni. 50-es kaliber egyébként. Úgyhogy lehet, hogy ezt ide betesszük. Aha, ezt eladjuk. Ezt a pisztolyt biztos nem adjuk el. Na most gondolkodom egyébként. De ez egy nagyon jó kör volt. Várjunk, még azt meg akartam nézni, hogy nem, de a sisak az milyen? Aha, szignifikánsan sokkal rosszabb. Vagy a hátzsák, bocsánat, amit találtunk, az nem. Helmet kapcsán. Nem néz ki rosszul egyébként. Ez se néz ki rosszul, csak mindenből rosszabb sajnos. Wow. Jó. Ezzel meg is beszéltük a dolgokat. Jövünk föl. Let's go! Erre nagyon kíváncsi vagyok, hogy mi lesz itt a végén már. Nagyon jó kis pisztolycska ez. Most mi van? Most nem ez volt a jó hely? Meg. Most vissza kéne menni az egészen, mi? Ezért nem jó az basszus, hogy nincs minimap bakker. Tényleg, röhely. Erre ott fönt is vannak cuccok, nincs ilyen értékes könyv ott. Kalapács is kell. Na. De most bányák, hát mutasd már térkép, hogy merre kell menjünk. Nem mutatja. Nem mutatja. Bassza meg. No direct passing. Nem is jutottam össze dolgokat. Oh, for God's sake. Drop some of that rubbish already. Elhisztél asszonyt! Nyugi van? Ezt tényleg nem néztem át, úgyhogy ezt végig kéne nézni még. Kargót is fejleszteni kéne egyébként a hajón, basszus. Többet tudjunk vinni ebből sok szarból. Worth our time to survey the area for more? Aha, tényleg igaza van. Ez nem hülye ötlet. Arrébb jönnél szarra, léci. De tényleg, drágám. Bazd meg! Fuckom! Azaz. Gyűrik a cuccos, gyűrik.
Miért nem? Na mindegy. Máshol ilyet nem látunk mi. Nem baj, jó lesz ennyi. Én azt mondom. Úgyhogy megyünk akkor. Aha, ez ilyen mesterlövész puskához hasonló személyautó weapon. De várj, ez ugyanaz a két történt, vagy azt csak? Hát nem hiszem. Szará! Gyere, gyere, drága! Kell itt a segítség, viszed bárki megy el, hello. Yeah, what is it? Let's trade. If you have any gear you want me to haul, I'm happy to help. Már is. Adom is. Igen. Az meg. Persze, hogy nem bír el többen. Á, nem. Jól sejtettem. Goodbye. Igaz, várjál, ott lehet, hogy fel tudtunk volna menni és gyors utazni. Bassa meg. Na mindegy, hülye vagyok. A hajóhoz és konnét már sima az ügy. Jaj, de hülye vagyok néha. This must lead to the miners' living quarters. I can't imagine having to live almost every waking moment underground. De már mindjárt ott kint vagyunk. Azért jobb ezzel a kontrollerrel így menedzselni ezt az overburdenséget, mert akkor legalább nincs akkora szívás vele. My goodness, what an impressive sight. Ennek örülök, Szara, hogy rájössz, amikor jön visszafelé itt. Impressive. Jó, és akkor teleportációne. De nagyon örülök annak, hogy ti sokkal jobban látjátok, egyébként sokkal szebbnek látjátok a játékot, mint én. What? Ez nem én voltam, csak szólok. Most átvette a játék az irányítást. Keményen. Fasztra varalni. Nem dobok el semmit a kurva életben már. Ez a baj, a hajónak a kárgójába se férek bele sehogy sem. Nem baj, mert hogy megoldjuk. Nagyon szépen néz ki a éjszaka. Ezt meg kell jegyeznem.
Ja, persze, mert nincs kiadva a scan. Tudni szkennelni. Na már is ott vagyunk már. Hajóhoz legalább oda kéne érni, oda tegyünk pár cuccot. Csak 300 méter, várjál, mennyit bírunk így ilyen? Aha. Aha, bizony szint után már nem tud menni a dolog. Na érjünk oda a frontierhez, utána meglátjuk mi lesz. Remélem le tudunk rakni legalább az ilyen crafting cuccokat. Meg a kajákat. Felszorok meg ezt a 100 métert se tudom rendesen lesprintelni. Igen, ide eltranszformálhatjuk egyébként a dolgokat. Az meg max. Jó. Akkor megyünk oda. Így. De akkor úgy kéne összegyűjteni a dolgokat, hogy a fegyvereket, ami mondjuk nem tudom milyen, vagy valamilyen cuccokat, amik valamit érnek, könnyíteni a hajón. Hey. Bye. We'll try to keep out of your hair while we're en route. Igen, ezeket eladhatjuk. Don't use. Jó. Igen. Ezt kérem. Hát lehet, hogy az étlucokat ki kéne venni. És eladogatni. Megnézzük, hogy el tudjuk-e. Most már ennyire overburden-ök vagyunk, akkor ilyen overburden-ök vagyunk. Sushi! Hagyma! Minden! Krumpli! Oké? Mindjárt megvan! Aha.
Nem, én akarom most leadni a dolgokat. Hát ezt most nem is értem. De most mi van meg? Igen. Na, úgy azért. Legalább a resource-okat leadom. Annyival könnyebbek legyünk. A miszteket. Ezt nem? Kontrabandet azt el kell adni. Igen. Nem lesz ennyi pénz a palinám, ha nem, akkor egy fasz kapok, vagy azt görcs kapok. Na! Fél év eltelt, megoldottuk, hogy A-ból B pontba eljussunk Overburn-on. Ez kicsit azért lehetne gyorsabb. Elnézést. De kell a loot, kell a zsozsó. Annyira sajnálom, hogy ezeknél a tényleg tele vannak tömve pénzzel ezek a különféle spaceportos, építkezéses hajó cuccok. Miért nem lehet nekik eladni cuccot? Hát ők közvetlenül kereskedőkké miért nem tudnak változni? Például a New Atlantisnál is ott van 70 000 a palinál. Hát a basszus. Hát ott leadnám az összes zsozsót. Már is olyan boldog lennék, hogy beszarok. Meg itt is. Oda mentem volna a boltoshoz, mindent eladok, amit tudok. Always nice to kick back in the broken spear after Igen, még mindig él az a másik cuccos. Várjál, a kereskedőhöz oda kéne menni. Hol is van itt van? How's it go? Hey, you looking for anything in particular? Igen. Cool. That's what we do here. Weapons. Ja. Yes. Igen. Igen. Most vásároltam mi? Bazd meg! Néztem is, hogy milyen kurva jó árban van a kibebaszott cucca. Mit eladok neki? Bazd meg! Hogy lehetek ekkora állat? Te tényleg, gyerekek! Hát ezt biztos nem adom el. Vagy igen? Lehet, hogy ezt kéne inkább. Jó. Ó, bazd meg. Ó, a kurva anyádat. Most őszinte leszek, most visszamennék menteni egyet. Na mindegy.
Ezt nem hagyjuk el. Igen. Aha. Menjen. Ezt nem adjuk el. Aha. Így. Hogy? És akkor mindent eladtunk, ami nem kő. Jó. Rendben. Köszönöm szépen. Come back anytime. Azaz. Hogy tudtam vásárolni ennyit? Elképesztő basszus. Ezt nem hiszem el. Oh no. Ja. Igen, Lille, sajnos ezzel lett kicsit baszva, nem baj. You've got the slate. Let me see. Reduced joint wear? Oh, increased lifting capacity. A dose of this stuff could make a miner way more efficient. Yeah. This formula's got to be worth at least as much as whatever Percival owes. Okay, so here's what you do. Tell Octai and the Trade Authority you found a business proposal that will make miners more efficient, higher yield, synergy, you know, all that business crap. Okay. And that you'll trade it to him for clearing Percival's debt. You good at doing pitches and stuff like that? Oh, this is gonna be great. Oh, and here, a copy of the formula for yourself, in case you ever want to try maximizing your own industrial output. Oh, use that if you can. Good luck. Na, ez tökéletes volt. Na ezt mi szintén már jártunk. Csak nem kellett volna többet zetelkötni. Féle fasságot. Úgy. Na most már itt vagyok. Was there something else? I'm never one to turn away an opportunity, but I'd be curious what you think you've uncovered in the Martian market that others have missed. Aqueous hematite, iron and wastewater. Well, I'm not surprised no one has proposed something like this before. And exactly what does this new drug of yours do? An interesting proposal, if your data pans out. But where's this hematite coming from? The active mines would be too expensive to retool. The deep mines could be an option, but they're full of spacers, or so I've heard. Well now, that is intriguing. A completely untapped resource pool, and the sort of utility every mining firm in Sidonia would be clamoring to get their hands on. We could contract out all the actual lab work, bring on one of the hungrier mining concerns for materials, the licensing fees alone. And think what it would do for our image with the general populace.
This mine reopened thanks to the Martian Trade Authority. Very interesting indeed. Yep. And what do you want for the rights to this drug? Dr. Walker's dead? That's it? Consider it wiped. Well, it seems we have a deal then. No. And here, a finder's fee from the Authority. A perfectly reasonable amount for a discovery with this sort of potential. Wouldn't want you feeling shortchanged down the road. We'll just be taking that slate before you have any second thoughts. It was a pleasure doing business with you, Captain. Hát őszinte leszek, egy 13 ezeret simán kaphattam volna. Na mindegy. Na megyünk vissza. Jaj. Let's go. Majdnem 3 órája megy a stream. Bahasz meg. Jézus. Yeah? Did you now? Fine work. Thank you. My end of the bargain then, I suppose. He's holed up in the old Red Devil's HQ. Place was sealed up tight after the UC shuttered our unit, but we snuck him in the back entrance through the deep mines. Was also going to warn you about spacers down there. But it sounds like you might have already tossed those dregs. Here, the passkey. And I'll let him know there's someone he owes one hell of a thank you on their way down. Na, köszi szépen. Credit. Ez a 200 kurva gyorsan lesz meg, bassza meg. Nagyon lassan lesz meg ez a 200, bassza meg. Remélem nem kell megint visszaút mennünk rohanni, mert akkor agyfaszt kapok, de kőkeményen. Ez most szerencsére nem olyan túl terheltek éppen, hogy remélem. Ja. De mitől vagyunk ennyire megterheltek egyébként? Nem is értem igazán. Ja, Reaper cucc miatt szerintem. Ja. Az 7. Aha. Jó, hát ezt megoldjuk. Ezt nem is értem, miért vettem fel a hajóból. Na mindegy, ezt gyorsan megoldjuk. Engedjél! Let me out! Let me out! Nagyon kíváncsi vagyok már, hogy mi lesz itt. Gyerünk, baby! Come on, baby, let's go to the party! $100 méterre van, az gyorsan lerohanjuk. Leadjuk ezt a cuccot, ami nálunk van, az 70 kg lesz. A repair kiteket. Menjünk fel a cargóba. Lifting off right away, or do you need a little bit of time? Már is megyünk vissza, elnézést. Ja. Már is egy kicsit könnyebb a helyzetünk. De tényleg ezek kellenek még. Jó. Oké. Most már csak a fegyverek terhelnek le minket, de azok jó, hogy hol vannak. Gyerünk! De jó tudni, hogy ennél a kereskedőnél minden olyan típusú fegyvert meg egyéb dolgokat el lehet adni. Fast travel. Yes! Yes! Azaz.
Hú! Kicsit megijedtem, elnézést. Szerint, hogy antigravitáció van. Vagy nem kisebb gravitáció. Akkor nem mennék lefelé sem. Na, egy ilyen speedrun kérem szépen. Jó lenne az, hogy tudnánk pingelni például dolgokat. Az például jó lenne egyébként, hogy meg tudnám jelölni azt, hogy figyelj, itt egy láda van, ez kell nekem majd később. Vagy ilyesmi, vagy nem tudom. Valami ilyen fajta dolgot beállítanék. Őszinte legyek. Megnyomom az ugrás gombot ugorj. Vicces játék, köszi. De most mi? Nehogy már átessek, van azért. Megvan. Wow. Well, this explains why the miners ceased drilling. Someone must have missed this natural cavern on the geological survey. Shame. Ja. Menjünk le egy kicsit bányászni azért még. Azaz. Ah, szép, jó. Azaz. Yes. Be kell állítani a... Nem hiszem el, bazd meg. Nem hiszlek el. Legalább notice lennél kurva életbe. De legalább kaptunk egy oldalt, ez nem rossz. Hát összegyűjtöm bármi crafting vagy valami ilyesmi. Wow. It was a bit like building a ship in a bottle. Wow. Ez kemény. Mondom, itt
nagyon kíváncsi vagyok. Ez pedig nem egy főküldetés, csak szólok, ez egy frakcióküldetés csak. Nagyon durva. Hát lefelé is még van még út, azt meg kell nézni, hogy van-e itt valami lefelé. Aha, eddig tart az út. Hát azokat már nem bányászom ki, hogyha nem megbocsáthatom. Elnézést. Jaj. Nincs a tetőkön semmi. Wow. Van némi tudsz. You came all this way just to do me a favor. Now you want to explain to me why you're going around harassing nefarious old men by wiping away their hard-earned debts? I got a tissue sample died. Tissue sample? You came all the way down here for that? Yep. Must be some damn important cells. You want to tell me what I'm about to be staring at? A fast-growing pteromorph. That is concerning. Yeah. Who exactly told you to bring this to me? Hadrian. She gave you this? If she made you come all the way for this... Let's get inside. I need to see these cells. Oké. Remélem sikerül valamit megcsinálnom. Azt hittem. Érdekes, hogy néha így nagyon kis területeket kell külön kezelni a játéknak. Számomra ez néha nagyon fura. Aha. De elvihető, elviszem. Gonna ask you to not touch anything. Got some projects in the works down here. I wasn't expecting guests. Oh, and Lou mentioned how you took care of the debt. Can't say I'm thrilled the Trade Authority got their mitts on the research, but I guess that's the price you pay not to live in a cave the rest of your days. Na kezdjen neki. Addig én körülnézek. Just get those cellular markers tagged. Wait. Where are the markers? This can't be right. This sample, it's Londinian. I'll need to get this all in a slate. Hadrian really gave you this sample. You're not lying to me? Because if you told me this was a hoax, and it'd be the best damn fake I've ever seen, I'd be mad and very, very relieved. Can't just humor an old man, huh? This sample, it's got all the indicators of the worst pteromorph attack in human history. I presume you've heard of Londinian. It was a city wiped completely off the map by pteromorphs. The swarms are so bad, they had to blow the spaceport and seal the place off from the galaxy at large. Not a lot of samples made it off the world from the time of the attack, but the ones that did, well, they look just like this one. I didn't detect any of the telltale signatures this specimen ever sat on a ship while it was alive, either. I don't think it was transported to Tal Ceti. This specimen, it grew there, faster than any pteromorph should. Which means
If we're about to start a new era in human-terramorph relations, where big, sudden Londinian-style attacks can happen outside Londinian, that's not gonna end well for humanity. Az biztos. It would be the end of us as a species. So, you lugged this bad omen all the way here. You want to tell me what your plans are for it now? Odaték. The circle, huh? Could use a drink about now. Here, faster we take the lift to the surface. Not supposed to use it, but given the circumstances, I'm inclined to just ask forgiveness. Let's get going. Zsír. Meg azért körülnézek. Aha. Igen. Huh. Az. Power tool, igen. Ott bent is vannak tudok ám. Remélem, nem ez nincs jó. Akkor kaptam volna a faszt. Credit! Hadd egyszer, köszi. Kávéfőzőgépet nem lehet elvinni. Basszus kulcs. Ezek csak üres üvegek, ja. Kaja. Kávé. Nincs nagy rend itt, azért ezt meg kell jegyeznem. Igen, erre néztem már, ugyebár. És van még tudszok. Gyorsan próbálok végezni, elnézést. Ez a kredit az kell, azt pont 69, arra vágyom. Igen. Jaj, de jó! 5%-kal többet sebeznek az hajónak az ágyúi. Firma! Itt fönt is körülnézek egy pici. Van valami érdekesség. Más nincs. Entertaining the notion of xeno-warfare angers me to the core. Ne izguljál, Szara, minden megbeszóltva itt vagyok. Lajos mindent megold. Akkor szarjál be, hogyha én már beszartam. Nightlighter. Annyira sajnálom egyébként, hogy nem azt mutatja, ami a kereskedő jár, mert nem azt mutatja sajnos. Activate! Viszont bárki megy el. Leveló. Így. Mehetünk is a Frontierhez. És visszük is el a cuccot.
Várjál, előtte még kiszedjük a... Szarától elvettük a dolgokat, ugye? Várjál, azt beszéljük meg még Szará. Yeah, what is it? Dropping off a few choice items? Persze, hogy nem adtuk el, ami nála volt. Passza meg! Time to go? Tesszük ide a... Ne, bassza meg, letettem a szarokat. Faszom! De hülye vagyok. Ó, bassza meg, még ez se bír el több cuccot el. Elég nagy a fajó. A kurva életben. Ezt kérem, kösz. Jó. Gyorsan még átmegyünk a kolóniára. Eladjuk a cuccokat. Úgy látom, hogy a kolóniára is kell menni alapvetően, úgyhogy megoldjuk. Persze, hogy Szarától nem vettem ki a cuccot. Bassza meg. Szerencsé, hogy előtte passzra öltünk. De. Ain't you brave? Coming to see me. Hello? Hey, you looking for anything in particular? Sounds like a plan. I can also take stuff off your hands too, if that's something you're interested in. Csak itt az összes fegyver, amit eladtam. Jó. Várjál most. Igen. Úgy. Az abban csak 3-as sebzése van. Az maradjon. Ezek mehetnek. Ebből 4. Várjál, ott volt valami erősebbik ebből? Nem mi? Várjál. What? Hatos volt. 6. Nem volt jó. Oké. Yeah, let's get you hooked up. Igen. Ezeket eladtuk. Jó, oké. Igen, ezeket kell még eladni. Ezt is eladjuk, sajnálom.
Pedig ez a 40%-os carry capacity azért nem rossz. Igen, helmeteket is. Úgy. Úgy. Oké. Jók vagyunk. Come back Mehetünk. anytime. Van most már zsuzsó is bőven. Remélem majd visszatermelődik ennek a zsuzsója, mert azért az jó lenne. Adrian. Percival. My God, look at you. You're an old man now. You're no hassling yourself anymore, Major. Our friend here showed me your sample. Suffice it to say, Not here. Let's talk somewhere more private. I wish we kept the ship's gravity this low. It's an awfully pleasant sensation. Köszi Szara a megjegyzést. Lou gave me the abridged version of what went down. I can't thank you enough for taking care of all that. Okay. Makes two of us. I hope it ultimately didn't end up being too much trouble. Nem. That's certainly not what I was expecting you'd have to go through. But thank you. I'm just glad you both came through intact. Thank you. So, were you two able to get that workup together? Got it right here. That sample? It's an exact match for the ones from Londinian. Londinian. That's exactly what I was afraid of. Not thrilled to be the bearer of that kind of news. That's for damn sure. So tell me you've got some kind of plan for that workup. Well, right now, we've got more questions than answers. So I've been trying to figure out what it's gonna take to access our old Terramorph data. Good place to start. What'd you find? It's in the archives. The Armistice Archives? Doesn't that mean we'd be dealing with the Cabinet? And the Freestar Collective? And House Varun somehow? Guess we can kiss that approach goodbye. I didn't think the cabinet would be willing to hear us out either. But I called in some favors. They've agreed to hear us out on two conditions. One, they want to see this analysis you two have procured. And two, they want to discuss what happened on Tau Ceti. With both of us. Well, that's about the best news I've had all day. But before you commit, I want to make sure you know the whole story. Nem mondjad. Percival and I, we're not just researchers. We were military scientists. Igen. Ran a division of the UC together that deployed aliens on the battlefield as weapons. Yes. Place I was hiding out. That was our unit's home base. After some early fits and starts at other facilities, the place eventually became the heart of UC xeno-warfare. A practice that's been banned ever since the armistice went into effect almost 20 years ago. And the UC military cut us loose for what we'd done. Yes. Oh, well, Már végighallgattuk az egészet. that means a lot. It's not something I'm exactly proud of. But it was during that assignment that the UC asked us to explore deploying terramorphs on the battlefield. Yeah. The project never got off the ground, but the data our team gathered is now sitting in the archives, along with all the other information banned after the Colony War. Yep. Under the watchful eye of monitors from all the galactic factions still participating in regular politics. But if we can convince the cabinet to help us access that data, it'll give us the tools we need to decipher what exactly this sample might mean.
And hopefully, how to prevent more attacks like the one that spawned it. All right. I'm gonna go get this workup into the cabinet's hands. I'll meet you out front of Mast in New Atlantis. Good luck. You two are gonna need it. Na. XP. Minden is. If you're gonna use the elevators or stairs, Jó, megyünk vissza Atlantisra megcsinálni a küldetést. Before you say anything, no. Na gyorsan utazzunk vissza a hajóval. És tényleg állítsuk be a fegyvereket, amik nálunk vannak. Gyorsan, menjünk akkor New Atlantisba és akkor összeszedjük a dolgainkat. On the board. Lift off when you are, Captain. Bírta el a cuccos. Kell növelni a kárgót, de most már van 109 000 kreditünk, ami még a felese, ami nekünk kell a hajóhoz. Zsír. Take off. Megyünk akkor New Atlantisba vissza, megnézni mi lesz ebből a melóból. Kontrabendet eladtuk, jó. Van ott valami egyéb meló. Ja, tényleg, volt valami activity. Na basszus, menjünk vissza. Igen. Nem hiszem. Nem hisznek el, az meg. Basznak kell 3-4 lépcsőből megcsinálni azt, amit meg lehet csinálni 2-ből is. Igen. Jó. Igen. És akkor ide. Mindjárt meg vagyunk 10-esek. Remélhetőleg majd kiderül. Hát remélem a meggyőzésünk sikeres lesz. 2-es szinten van a 4-ből. Majd kiderül. Captain! Over here! Itt vagyok, mondjad. The workup's in the cabinet's hands. They said they'll call for us once they've gotten to properly review it. But listen, I know I should have been more forthcoming about who I was earlier. So, in the interest of full disclosure, there's one more thing you ought to know before we head up there. My relationship with the UC. It's more complicated than it might seem at first glance. The UC's actually the only reason I'm here in the first place. I am a clone of a man named Francois Sanon, one-time fleet admiral of the UC during the Colony War, former head of the UC Navy. They called him Ve Victus. Woe to the defeated, in Old Earth Latin. A title he earned.
The program I was a part of, it was the UC's attempt to create a new generation of military minds from one of their most respected tacticians. Huh. Secure the leadership of the UC military for generations to come. Aha. I'm getting there. The man I was cloned from, my father, was executed for acts he committed during the war. Aha. The man caused a lot of death, on both sides. Freestar Collective and UC. Military and civilians. And the things he did, well, they're a part of the reason the UC and Freestar Collective aren't really on great terms to this day. So my involvement, it could be another obstacle they throw at us up there. I just wanted you to be forewarned. No, jo, okej. I really appreciate you saying that. I just thought you deserved to know, considering how much you've done already. Köszönöm szépen. You know, while we've got a second, was there anything else we needed to discuss? I know you got dropped into the middle of this pretty fast. Or, if you've got any last-minute business to attend to, now might be a good time. No telling how long the cabinet's gonna keep us waiting out here. Nem. Then I guess it's just a matter of... The cabinet meeting is about to begin. All parties, please proceed to the cabinet chambers. Igaz, főnök, előtte beszélgessünk már, figyelj már. Captain, crossed paths with Hadrian Sinan earlier. Said you've been invaluable to her. Keep it up. Now, was there something you needed? Mindegy, azt hittem valamit kapok legalább, meg hogyha már itt ennyit melózok. Nem mindegy. Kap a faszomban, úgy látom. Na, nézzük mi lesz itt. Lehet, hogy túl korán megyünk neki, de hát majd kiderül. Ah, welcome. You must be the captain Hadrian mentioned in her report. You have our thanks for the risks you faced in securing this information. Oh, I'm sure she did. Yes, well, precisely how urgent is what I hope we'll determine here today. So now, we have two petitioners here making a surprising request. Access to the UC Xeno Warfare Team's Terramorph data, currently housed in the Armistice archives. Yes. A request which will require not just this body's agreement, but that of all three Armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, Captain, we've all read Hadrian's report on the subject, but we have yet to hear from you. Perhaps you could summarize for the Cabinet what it is you see as the goal of this endeavor. The archive data. Huh. That's quite the leap, Captain. Madam President, I object to the very premise of this meeting. While no one would argue that what happened on Tau Ceti was anything less than a tragedy, terramorph attacks are not some sudden new threat on the horizon. They've been happening for generations. To demand we hand over banned archival knowledge and possibly upset the balance of galactic diplomacy because of a single attack seems at best panic. And at worst, a power grab by the daughter of a bloodthirsty warmonger and her associates. I would remind the chief diplomat who he's speaking to. If it's my father you're looking to address, you're welcome to consult a medium. I would also ask, how many deaths the Cabinet requires to act? 50? 50,000? Because if tragedies like Tau Ceti are just prelude to more attacks, I have no doubt you'll get the body count you require. Let's keep this civil, shall we?
And while there should be no doubt the preservation of life stands paramount among this body's duties, Chief Yassine has a point. Will a single attack, however troubling, be sufficient to convince the other factions to grant us access to what they no doubt consider weapon data? I don't think it's enough. Perhaps you can help, Captain. As the one who actually collected the sample in question, did this terramorph seem at all alarming to you? Yes. Mentsünk egyet. Nem tudom, passza meg előtte kellett volna. Na mindegy. That is worth considering. This attack took place on an almost completely uninhabited world. The casualties were minimal as a result. Yes. But if there's another attack, will we be so lucky? Yes, a fine point, Admiral. So then, Captain, given the discussion now and the information you've been privy to thus far, if you were in our position, would you grant the request made to open the archives? Yes. I'm uncomfortable opening the archives without gathering more information. However, if that's the path forward you prefer, then so be it. I'm inclined to agree. As am I. I suppose that does get to the heart of the point, doesn't it? Very well. I consent. The galaxy was lucky you were here today, Captain. You and I are in agreement, Chief Diplomat. So, if there are no other objections, I believe we can agree to give our full backing to make the request to... What was that? Attention. An incident has occurred. Facility lockdown engaged. Incident? Chief Sarkin, what's happening? There's been an attack at the spaceport. Terramorphs. Terramorphs? More attacks. Just as predicted. Good God. Damn it. They're here. Now. There must be another explanation. The creatures evaded our scanner somehow. There will be plenty of time for conjecture later. Chief Sarkin, order the evacuation of the spaceport and have your men contain the things, but do it discreetly. The last thing we need is a citywide panic. Yes, ma'am. Admiral Logan, the local barracks can provide support? I'll make the order myself. Nearest anti-Xeno squad, though, is off-world. Going to take a while to bring them in. Well then, we'll have to make do with the tools we've got. You two, we can't risk those things getting out of the spaceport. I want you both on the next train there. We'll let them know you're coming, and that you've dealt with these things before. Now go show them how it's done. We're on it, ma'am. Captain, I'm right behind you. Let's get down there. Okay. Hát, köcsögöt sem. Not station. Jaj, jaj. You! The EM rifle! Damn it! Now hit her with everything! Now! Stop! Várjál. Mit kaptam most itt? We're trying to... Take him down. Knock another one for me. I don't even need a gun. Igen. Didn't even work for Nyugtató töltények ezek, de... Hát a
beszarok már rajtad. De miért nem feküdnek ki előbb ezek? Nem is értem. Igen? Thank you for what you did. We didn't want to hurt them. The way those people were acting, I've seen this before. They were under the Terramorph's influence, weren't they? I don't know. They were down at the port and they just started screaming. Zsír. We tried to restrain them, get them on the train to get them out of harm's way, but some of the other officers down there, we couldn't restrain them fast enough. They just started... Okay. Termonic projection. Some Terramorphs, they can induce this fall. It affects everyone differently, but some people just lose control. You kill the morph, you break the hold. But this... Okay. Let's do it. Nat's unlocked. Please. Megyünk már is. Spaceport. Azért történnek az események, basszus kulcs. Elnézést. My God, no time to waste, Captain. Roots in the dirt. Has been issued for the spaceport district. All citizens are required to proceed to the nearest shelter. You might back up here! Don't get stand there! Good! Nem érzi. Captain, you're going to be okay. Whatever you're experiencing right now is not real. We have to put down that force. You! Put it down! Put down the weapon or we shoot! Beszarok. You make a decent field biologist, Captain. Wait, officer? Are you and this woman experts? Take whatever we can get right now. We've got the remaining creatures locked down on the landing pad. We're barely holding our perimeter. They said you've done this before. Megnézzük a shotgun-t, hogy bírja. For our team to spare and whatever supplies you need, but I can't risk them taking over any more of my men. Put those things down and do it fast. We'll hold them as best we can. Okay. We're going to hold. Nem kell, köszi. Basszus kulcs. Heard you might be looking for some backup. You say the word, we're out there on your 6. You two have any experience with Terramorphs before? Only the brief they just gave on the way here. But we know how to handle pressure. Huh. Surviving a full-on mental assault isn't the same as keeping your cool in a firefight. Might make you more liability than asset. We're not UC security. You don't need to worry about us. Okay. Roger that. We're on you. I need a real drink when we're done. Zsír. Nézzük meg, hogy bírja. Elképesztően mennyire bírja a lőszertet a szemén.
Meg vagy. Might as well take what we can. Egész jó volt ez a shotgun vele szemben. Azaz. What is this, a new surprise? Let's see how quickly it can die. Yes. Nagyon jó. Nice work, Captain. It's over. Thank God. If these things reached the populated areas of the city, we would have had an absolute massacre on our hands. Ja, de szerencsére minden megoldódott. Guess they weren't kidding about you two. Universe put the right people in the right place. Thank you very much. Certainly doesn't feel like it. I don't want to think what would have happened if you two hadn't been here. Just glad we could rise to the occasion. Captain, we should report back to the President. Let her know the Terramorphs have been dealt with. Yes. Take care of yourself, Sergeant. Menjünk gyorsan akkor. Attention. The spaceport has been secured. Safety precautions remain in place. Kemény, hogy ilyen. Please wait for the all clear signal before exiting your homes. That is all. You're not the doctor. Jó, ettől függetlenül tudtam volna segíteni pöcsömöt se, de hát mindegy. Ilyen büdös paraszt vagy, akkor kap be. Ez azért kemény volt. A shotgun nagyon sokat segített, hála a Jóistennek. Ez egy jó találat volt. They said you're free to come and go. That's a relief to hear. Thank you, Captain. Hadrian, it would appear that the Cabinet owes you our thanks for what you did for the city today. As well as an apology. Your concerns about the Terramorphs, well, consider them validated. Thank you, ma'am. Of course. I only wish we could have acted sooner. Now, today's events have only clarified our path forward in the eyes of the Cabinet. You will have our full support in collecting the Terramorph data from the archives, as well as a subsequent investigation into the nature of these attacks. But to accomplish those goals, we're going to need the right people in the right places. As such, the Cabinet has authorized me to reinstate you, Hadrian, effective immediately, to your former rank of Major. As soon as we've got the data in hand, we want you investigating these attacks and how to stop them. Will you do this? Yes. Yes, No. ma'am. I'd be honored. Zsír bubi. Excellent. But as you've both made clear, for such an investigation to succeed first, we're going to need someone to convince the Freestar Collective and House Varun to play ball. Someone who knows precisely the sorts of dangers the colonies and all the galaxy are facing right now. The Cabinet wants you, Captain, to be that representative. Fassa. We do. In exchange, we're willing to fast-track your citizenship upon collection of the data. So, will you help us? Persze. I'm glad to hear it. Now, we, of course, won't be sending you in without the proper support. Deputy McIntyre in the Office of Interstellar Affairs will be your guide on gaining access to the archives. You should be able to find her in her office across the hall. And on behalf of the whole of the United Colonies, you have our thanks.
we're dismissed. The next time Terramorphs rear their ugly heads, the UC is going to be I'm ready. gonna go check in with Chief Engineer. Start getting No, ez azért... Kemény. Pardon? Chief has seen these orders. A Vanguard captain. You... Yes, sir. I'll make sure they get what they require. That must make you my Vanguard captain. Welcome to Interstellar Affairs. I'm Deputy Chief Diplomat McIntyre, Chief Yassine's second-in-command. I heard you were instrumental in protecting the city from the attack. You have my gratitude. You're welcome. I was also informed that you gave quite the presentation to the cabinet. Chief Yassine wants you to know the Interstellar Affairs Office is fully committed to this endeavor, accessing the Terramorph data and beyond. We're going to do everything in our power to make sure you have the tools you need. Thanks. And that means first getting you into the archives. You do know what the archives are, correct? Yes. Someone paid attention in current events. So, then you also know that it was originally managed by the 3 major galactic players. Yes. Access to the archives is only granted in cases of dire emergency, and requires a one-time use code from each of the 3 armistice signatories. UC, Freestar Collective, and House Varun. Now, the UC is already on board, so that means we'll need to convince 2 people. The ambassadors of the Freestar Collective and House Varun to hand over their codes. Get them both and you'll have your data. But that's a lot easier said than done. I couldn't agree more. However, both ambassadors have reasons they won't, or can't, work with us. Now, I'll provide guidance on how we believe you can acquire each code, but ultimately, it'll be up to you to get them both to cooperate. And I do mean cooperate. Threats and violence are off the table here. Though that doesn't mean we can't get creative. But it does mean we need to get you up to speed on who you're dealing with. Who do you want to start with? Ambassador Radcliffe of Freestar, or Ambassador Balmore of House Varun? Restarterekkel szerintem. The good Ambassador Radcliffe. She's a veteran of the Colony War, and her only goal in life is to make ours miserable. Now, officially, our office is suggesting you try and negotiate with her. Use your experiences as a member of the military and with the threat we're facing to convince her to lend her support. And who knows? Maybe that'll work. Stranger things have happened. But my suspicion is we're going to have to rely on other tools to get her code. Said like you've done this before. Yes. UC Intelligence has a recording device planted in the ambassador's living quarters, which we suspect you can use to your advantage. But getting caught trespassing is a quick way to land yourself in an embassy holding cell. So, if you are going to try and access the device, you're going to need to find a way in there without being seen. Now, we recovered some intel we believe should be able to help with that. But there's also a disgruntled staff member you might be able to pump for information. Maybe even convince to work with you. All right. Here, your diplomatic ID. I'll give them a heads up you're on your way. Not likely to let you through the door otherwise. And take these. Chief Yassine wanted you to have some options on how to proceed in there. No. Captain, would you like to finish your... Ambassador Balmore's a challenge. When the rest of House Varun retreated into seclusion shortly after the signing of the armistice, Balmore stayed here. He's since lent his support to a small number of archival requests,
so there's real hope he might again. Though claiming to know how a member of House Varun thinks is a quick way to earn yourself a psych eval. It does, but there's a concern. Zsír. We're not 100% sure Balmore is actually still alive. His public appearances were always rare, but it's been several years now since he last poked his head out. Scans of the facility show life signs, but not the kind we were expecting. Your task is to find him and kindly but firmly remind him of his duties under the armistice. I have no doubt. Now, the embassy front door isn't an option, but our spies have stated there's a side entrance that should allow you access. Here, this device should get you all the way down to the embassy interior. Once you're inside, though, finding the ambassador is going to be up to you. And fair warning, we received a report that alarms might have been tripped inside the embassy during the attacks. Watch out for automated security in there. Now, if you have additional questions or require clearance for a new approach we haven't already discussed, don't hesitate to ask. I'd suggest you start with Ambassador Radcliffe. Approach her while the attack is still fresh in her and her staff's mind. Be smart out there, Captain. Oké. Megyünk akkor csinálni a dolgokat, amit kő. Meg lesz ez, kérem szépen valahogy. Nagyon kemény basztus. De milyen gyorsan visszaállt a rend. Azért ezt meg kell jegyeznem. By the way, Captain, Sergeant McNeil. Oké. You our visitor? You'll find the ambassador in her office. Go on through. Nos hát próbáljunk meg beszélgetni akkor. Visitors are only allowed. I'm going to be upfront with you. I'm not happy visiting anything related to the Freestar Collective, but you lead, and I'll follow. Hát bocsi Szara, most nem tudok mit csinálni. All that security and they still can't protect their own spaceport. The UC never fails to disappoint. I just wish I hadn't received the news from an SSNN broadcast. We have a strategic advantage to maintain, Mr. Long. Of course, ma'am. I'll make sure it doesn't happen again. Excuse me. Are you supposed to be in here? This building is I'm free sorry. sovereign Do you have an appointment? So in here, we're the law. Ah, you're the one McIntyre called about. The eyewitness. She said you were at the spaceport. You have my thanks for what you did down there, truly. Saved many lives. Now, she also mentioned that, and maybe it was just a bad connection, that now the UC wants terramorph data from the Armistice archives, some of the most highly guarded information in the galaxy. In order to protect us all. Yes, indeed, my man. I can only presume you're here to tell me I misheard her and that they didn't send you, local hero, to futilely beg on their behalf. Tell me I've got that right. I was afraid of that. Let me be frank, Captain. The answer is no. That information is there because it is dangerous. I will not be the one responsible for its release. Now, why don't you quit wasting my time and yours, and go? You're really gonna push this? All right, I will give you one chance, one, to convince me.
Understood. I'm listening. Hey. Ez nem lesz könnyű. It's a job I take very seriously. It's why I'm even entertaining what you're suggesting right now. It's possible I might be letting my history cloud my judgment. Possibly. Oh, I understand precisely what's at stake here. The balance of galactic peace. Captain, I'm sorry, but my answer is not changing. The UC is just gonna have to find another way. Now, I presume you can see yourself out. Nem sikerült. That woman is an absolute... Oh, sorry. Oh, what? You're the Vanguard captain, right? You know, I was about to board the Nat to the spaceport when the alarm triggered. Sounds like I got real lucky. And like I've got you to thank for things not being a lot uglier. Well, then you have my earnest thanks. But look, they said you were coming here on official business. The ambassador likes to handle all that personally, even if she does have trained diplomats here to help her. And I don't want to get shipped back to Aquila City, so you should probably go speak to her. What, you want me to work for you? Maybe, let's go somewhere to talk. Okay. Not here, okay? Akkor gyere, pöcsömöccse. Akkor megyünk lefelé, oké. So you want me to work with you? But why now? Why me? No, I think that's a pretty safe assumption. Huh. And no other city should have to go through what happened here. So then, what would you need from me? Okay, first you need her bio key, and that thing doesn't leave her side. Better chance of splitting the atom with a spoon than me getting that from her. Her quarters. Well, that's doable. And you and the UC will be providing me with what for my services? That much. Okay. You have a deal? Okay, so there's a utility corridor that leads to the ambassador's quarters, which you can access through the main conference room. Here, the key. Whatever you do, don't let the guards see you entering or exiting the utility section, or you're gonna be in serious hot water. I'll keep an ear out for more instructions from the UC. Okay.
It's good to be back at the embassy. Szépen óvatosan úgy, ahogy kell. Huh. De hova kéne menni? This area's off limits. Beszarás, baszki, de most merre kell menjek? Istenem, basszus. Sorry, everyone's a little on edge after the attack. Elképesztő. Igen. You know your way around a lock. És tudjuk fejleszteni a skillet is. Hála jobb Istennek. Bazd meg! Hogy lehet valami ekkora genyó? És ez is master. Legalább lenne valami másik út, baszki. Persze, hogy nincs. Hogyan jutok most vissza? Beszarsz. Nem hiszem el. Így. What are you doing in here?
Le kell menni akkor lépcsőkön. Az a baj, azt elfre nem tudok adni. Pedig most jó lenne. Sneak attack! Megdöbbenek alattad. Mentünk. Most itt rossz felé jöttem, vagy most mi van? Ezt nem értem, most komolyan mondom. Patching in playback. Are you alright, Ambassador? It seems the Council of Governors has rejected my appeal to join. Again, which means you and I are stuck in this colonial rat cage until we die. But I think we might need to. We should expedite the process. What are you getting at, ma'am? I mean, my requests keep being rejected because they don't want to add a seat, right? But what if one opened up? The life is hard. In what it used to be. It's not like anyone would miss him. Eva, I think it's time to get some sleep. Just think about it. Maybe we can reach out to some experts at that sort of thing, huh? Good night, Eva. Did I not make myself abundantly clear, Captain? You're not getting access to the archives. Excuse me? I have no idea what you're talking about. No. No. If the council found out, I'd lose my position. I'd be exiled. Look, I believe we may have gotten off on the wrong foot. The issue at hand is one of trust, no? So perhaps if I can trust you to keep this little secret between us, then maybe we can find a way to trust the UC with access to the archives. Yes, indeed. Good. I appreciate you working with me. Just like I'm sure our great powers will. In fact, I think there's an opportunity here. Keep both our factions happy and ensure an air of legitimacy to the whole proceeding. I can only let you get the information on the Terramorphs. Anything else and people will get suspicious. And all research will need to be monitored. Freestar scientific observers making sure everything's being used for the right purposes. But those 2 items should be enough to allay any suspicions. Good. Okay, let's go get you your access. Zsír.
Na, ez egy nagyon örvendeteljes. Megoldottam! Yes! They tell me it should only take a moment. And there. Here, code generator's just this way. No. Zsír. Mehetünk is akkor vissza. Következő másik csapathoz. Szerintem mind a kettő. Gondolom. Ezt még csináljuk meg, ezt a másik felét a küldetésnek, aztán meglátjuk, mi lesz. Sergeant Yumi. Érdekes. Megnézzük Yumit is, hogy mi van vele. Közben. It's a shame House Varun abandoned their embassy. I bet we could have learned a lot from one another. De ez nagyon jól alakult, hála jó Istennek. Főszült, gondoltam, hogy nem fog sikerülni, és nem is tudott volna szerintem sikerülni. Aha. El kéne menni a Spaceporthoz, úgy látom. Vagy már itt vagyunk a Spaceportnál tényleg. Nem? Na jó, beszéljünk elsőnek Yumival, nehogy már itt valami baj legyen közben. Ja, Istenem. Jó. Csak ott van már egyből Yumi. Ez érdekes lesz megoldani majd. Főnök? Ah, crime has slowed down since you started helping out, which is good for morale. I do. Thanks to you, the spaceport is up and running again, which is good for commerce, but also for smugglers. We've received a tip that someone has been bringing in contraband into New Atlantis through the spaceport, and we need to investigate. Great. First, speak to one of the technicians over by landing pad B. Ask them if they've noticed any suspicious activity. Once you've gotten a lead, cross-reference their testimony with ship records over at Aegis. When you're done, report back to me with your findings. Okay. There should be a few working on the landing pads. If they don't know anything, move on to another. Right now, we don't have any good leads. But if anyone's seen anything, you'll give... Okay. See you later. Most, hogy őszinte legyek, most ezt kicsit elébe leszarom. Menni vissza gyorsan. Érdekes. Jó, hát megértem, már nincs végtelen erőforrás sehol se, azért kell tovább bővülnünk a bolygókon. Több erőforrás, több élelem, meg minden, és jusson mindenkinek. I feel underdressed. Mindjárt ott Can you vagyunk. imagine how many credits flow through this place? Figuratively, of course. The lobby.
What the hell is going on here? Itt semmi sincs. Az. Érdekes. Persze tudtam, hogy lezárták már, csak az érdekes, hogy semmi. Se egy személy, se egy kutya legalább, vagy valami biztonsági. Mint a kapkodva elrohantak volna. This isn't what I expected at all. It appears the flora they were using as decor has overgrown the entire embassy. Wow! Na ez nem rossz. I've never seen a tree like this before in my entire life. It'd actually be more fascinating if its branches weren't blocking our way. Érdekes. What the hell is that? Azért bírja ez a skót, bazzeg. Stock up on junk. Anyád. Elképesztő. Hogy elpattant? Mindjárt megnézem, mit tettem össze itt. Nagyon brutál. Folyik itt. Aha.
Igen, 2 közel, és 2 meg távol. Aha. Hát... lehet, hogy ez lesz. Nem. Sajnos nem, mert nincs egyes. Ezt elbasztam sajnos. Undo. Igen, ez lesz már jó. Nem? Ez lesz jó. Na mi volt itt? Ennyi. Nem baj. Legalább kaptam valami XP-t rá. Basszus! Mi folyik itt gyöngyösen? All that junk you're hauling is seriously slowing you down. Anyátok! What can I help you with? Igen. Aha. Igen. Mennyi van? 1, 2, 3, 4, 5. Egy 3-as és egy 2-es kell. Igen. Így. Genyó. Vissza kell menni a tetejére. Nagyon érdekes. Jobb fegyver. Erre kíváncsi vagyok, hogy mi lesz már itt, basszus. De egész jó hangulatú misszió ez, most ezt megkérdezem, ha volt.
Már pont nem találtam el még húzva. De... Basszus, basszus. I'm on a roll! Wow. Anyád! Megvan. Mentünk egyet. Semmi érték. Mondjuk ez már érték. Wow. Ezt is meg kéne hackelni, basszus már. Ezzel is növekszik legalább a dolgaink. Igen, és akkor még egy 3-as kéne. Ami sajnos, hogy látom, olyan nincs. Aha. Aha. Így. Érdekes. Ez a 2 lesz jó. Na, deaktiváltuk a cuccokat. Most ezt is kinyitjuk. Így, és akkor kell még majd egy 2-es. Mi ez lesz? Így. Most lefelé.
What the hell is going on here, man? You're done. Find anything useful? A shotgun kurva jó. Ez azért nagyon kemény. Mentünk is egyet. Nem, mert itt probléma legyen ebből. Akkor várj, és akkor te lennél itt a... So, what seems punishment becomes providence. A reminder we can never truly know the Great Serpent's designs for us. You have my thanks, and my apologies for the ordeal you just endured. Come, let us discuss. Majd ez már lopásnak számítana itt. Ez már nem. Wow! Ez ilyen lángszóró. Wow. Zsír. El se számít még lopásnak. Elveszem. Az már igen. Igen, az már is. Igen, az is. Mondjuk egy kis entertainment sosárt. Ez tény. Na de akkor beszélgessünk, Pajtikám, ami van veled. Not the ideal introduction, I suppose, giving you a grand tour of the embassy via barely functioning intercoms. I do greatly appreciate your persistence. I suspect the Venom tree upstairs has worked itself into more systems than I'd realized. But then again, who could cage such a beauty? Eh? Tell me though, what is it like outside? I heard the broadcast mentioning an attack. Then the embassy was struck with a power surge and then... silence. Wow. Has the rest of the city suffered quite so badly? Is that right, huh? I shall need to have these repairs seen to sooner rather than later. Now, it cannot solely be the Serpent's grace that brought you here at such an opportune moment. You were sent by the UC. That much is obvious. Who else could just waltz through my door? And the broadcast spoke of terror morphs at the spaceport. Yep. A worrying occurrence, certainly, but coming here of all places, when all I could provide is some enthused cheerleading and... an archive code. So the UC requires information, then. On terror morphs, presumably. Do I see this all clearly? Yes. The preservation of life stands as the very purpose of the archives. Using its data to prevent more attacks, there is logic there. Thank you very much. But if I am to grant you access, I have a requirement. Mondja csak. For years, House Varun has been known only as an agent of slaughter. We founded this embassy with hopes of shedding that legacy. With little success. In exchange for my code, I require this. You must be the one who ensures it is used for good. Ensure House Varun's legacy is more than just carnage. Okay. The knowledge you ask for isn't evil. No knowledge is. It is we who bend it to evil ends. Now, you must assure me this will be used to save lives, not endanger them. We'll do everything we can to make certain that happens. Well, then I shall not fear. Yes. Please, follow me. Milyen fegyvert vettem fel közben egyébként?
Aha, ezt vettük föl. Azért ez nem rossz. Hozzá kell tegyem. És van bőven töltényem is hozzá, és erősebb, mint ez. Csak szólom. Aha. Ez micsoda? Distributor. Hát rakjuk be szerintem helyére. Ez is energy weapon, de ennél sokkal jobban már van. Szerintem kidobjuk majd. Erre kíváncsi vagyok, ezt megnézhetnénk, ezt ide beteszem. Azt a nyugtató fegyvert azt meghagyjuk szerintem, hogyha bármi nagyobb gebasz van. Ezt meg betesszük ide harmadiknak. Én azt mondom. Na ez nagyon jó. Let's hope it still works. And there. Let it be used for good. Why are you bothering to carry all that junk? Mindjárt odaadok valamit, nézzük el. Már is meg leszünk már itt. What? De nem adsz kulcsot, hogy feljussak oda, ha? Tesó. No. I will not have House Varun be known only for slaughter. The affairs of House Varun? House Varun committed itself to the armistice. This was said at the time to be the desire of the Great Serpent. So, when my brethren left, I remained, honoring the Serpent's will as... Aha. Oké. Nincs kulcs. Azt akkor megyünk hosszabbik úton. Na gyere Szara, odaadom a cuccot. Állj meg. Can I help? Let's see what you've got. Igen. Ezt odaadom. Ezt is. Ezeket is. Igen. Ez is mehet. Jó. Így. Már is jobban vagyunk szerintem. So long. Jézus Isten. Ezért mutathatná az utat kicsit stabilabban a játék. De kijutunk. Valahogy. Megvan! Yes!
I have the power. Üdvözlöm, bárki jött. Hello, hello! Na végre, mindjárt véget érünk ennek a küldetés sorozatnak. Aztán meglátom, mi lesz itt a vége. Mindenkinek a cucca meg is van. Találtunk tök jó fegyvereket. Én ennek nagyon pozitívan örülök. Jaj, de hogy nem süllyedünk el. Várjál, most le kéne menni? Aha. Jövök. Yes! Yes, my body and my soul is ready. Let's go. Everything good? We're here to help. Megvan mindenkitől minden is. Captain, I just received a couple messages from an operative in the embassy office. Did you actually succeed? With Radcliffe? And Balmore? Was he alive? Did they both actually agree? Yes. That's incredible. I wasn't sure Radcliffe would ever get on board. I'm very much looking forward to getting the debrief on how precisely you managed to pull all this off, but that'll have to wait for another time. Regardless, superlative work, Captain. And Thank you. I've already arranged everything with the archival monitors. When you get down there, the UC monitor will give you instructions on how to deploy the codes. Follow them to the letter. Here, the UC code piece and an archival access card. The entrance is just on the other side of the plaza across from Mast. Absolute best behavior down there, all right? Okay. Let's go. Lobby. Ennek nagyon örülök, hogy ezt sikerült összehozni. Azt hittem sokkal nagyobb kihívás lesz. Ah, Captain. Congratulations on joining the ranks of the Vanguard. Ne izguljál, mindjárt itt olyan főnök leszek, hogy beszarsz. Jump! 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 Yes, yes, yes. And after the UC Navy's defeat at the Battle of Cheyenne by the Freestar Collective Dragon. Megyünk akkor. Captain, we've been expecting you. Please approach the monitoring station and we will go over the rules. Welcome, Captain, to the archives. To proceed, you will need to deposit your codes into the 3 corresponding receptacles. Once they are verified, I will open the door. Your data resides in Unit 18. You will not be able to access any of the other units. Once you've collected your data, return to the entrance. Okay. You may insert the first of the archival codes when you're ready to begin. You may proceed, Captain. Köszönöm szépen. Ez teljesen logikus, viszont bárki megy el, hogy én mint elén elintézte a dolgokat, én rakom össze a dolgokat. Zseniális.
Most rám vissza. Itt. Erre kell jönni. Az. Érdekes ez a bounty dolog, nagyon még nem jöttek bounty-val a fejembe. Na, itt There you vagyok. are. Captain. Surprised to find out we're having visitors as we work. Major Sinan and I were just discussing the merits of your planned interfactional cooperation. I think it's a great idea. Get them invested in the solution. Make it clear we've got nothing to hide. I'm sure they'll be lovely house guests. Now, Captain, if you wouldn't mind transferring the documents to the Major, she and I have been discussing next steps. Time for us to start getting some real answers. And figure out if we've been asking the right questions. So whenever you're ready. Acknowledged and accepted, Captain. So with the data out of the way, we've been discussing where exactly this work's getting done. The Red Devil's headquarters on Mars, back where you found Percival, seemed the natural spot. Already has the equipment, the safety measures. Should even be able to house its own cadre of independent observers. Though it sounded like the deputy had a few more things she needed to discuss with you first. Indeed. The most important of which is getting you your citizenship. Then I guess we'll see you on Mars. Captain, if you'll follow me. Na, jövök. Megkapom a a házamat gondolom, vagy valami ilyesmit. Egy hajót, egy faszát, vagy nem tudom, valamit. Harry? Hát téged aztán kipakoltak. Got a call, someone's power kept going out. Know what it was? A heat leech as long as my leg. Hát ez a tempó, ez halálos. Jó Atlantisba visszamegyünk, jó? A Marsra már szerintem nem megyünk el, de ezt még végigcsináljuk. Aha. Jézus. Akkor ezt jól gondoltam, tényleg egy város. All right, Captain. Are you ready to become a citizen of the United Colonies? Good. This isn't the only item we need to discuss, so I'll give you the short version. Please raise your hand. Captain, through your actions today and in days past, you have earned your place among the United Colonies. Through service, bravery, strength, and upholding of the mutual good. Will you carry and cultivate these values for as long as you remain a citizen? Then, Captain, I'm pleased to welcome you into the United Colonies as a full citizen. Yes. Here, your official ID and your citizenship dispensation. We've also let the Aphelion Realty office out in the plaza know you're approved to purchase property. Now, the other item we needed to discuss. There's a member of the UC who's asked to speak to you, but this person is in a sensitive position. Normally, we wouldn't even consider something like this, but we think this person has information that could prove useful in dealing with the Terramorphs. And they've stated they'll only share it with you. They asked for you by name. So I need your agreement that everything you're about to see is kept in the strictest confidence. You can tell no one. Can you agree to these terms? Let's hope it never comes to that. Head to the elevator. You're going to subsection 7. I'll make sure you're cleared for access by the time you get there. Zsír. Na, erre kíváncsi vagyok még, hogy mi a faszom van.
What the fuck? I've lived in New Atlantis almost my entire life, and I had no idea this place even existed. The UC certainly excels at keeping secrets. Unsealing access. You may proceed down the corridor. But there are no additional visitors permitted. Your friend's gonna have to wait out here. I'll be fine. You go on ahead. Okay. Welcome, Captain. Please, come down and approach the intercom. You and I should chat. What the fuck you are? President Abeyo was kind enough to give me a few files to peruse. Quite the series of accomplishments you've managed. But now you face a foe unlike any other. An invisible enemy, lurking in the shadows. You're going to need all the help you can get. Which is why I hoped we could speak. Do you know who I am? Várjál. There's a reason for that. Introductions first, though. I'm Francois Sanon. Aha, jól sejtettem a szeme alapján. Victus. I was an admiral during the Colony War. One of its great villains, if you believe the slates. I was to be executed for my crimes, but the previous regime deemed me too valuable to simply discard. So they put me here, a sacrifice on the altar of peace. Even my death served the colonies. Captain, please. There are no clean hands in galactic politics. We all do what we must to keep ourselves safe. Which, right now, means finding a way to protect the United Colonies and beyond from additional terramorph attacks. An effort you and my progeny Hadrian have already made impressive progress on. And I'd like to help, though I am curious. Has she shared with you the nature of our little family? Yes. Did she? So willing to trust Hadrian. I never did succeed in driving that out of her. Our relationship has always been a challenging one. The Major was born to become a great leader, carry on the legacy I established, and was given all the finest training to support it. And she excelled. But the universe cut all that short. Now, though, it's placed even more crucial work in front of the two of you. And I think I have a part to play in helping you accomplish what you've set out to do. After some long years earning the trust of this current regime, the UC has been permitting me to work alongside one of their recovery teams, helping them gather intelligence on, locate, and organize scenarios to lure in some of the criminals that evaded justice after the Colony War. With quite a few successes, I might add. But in the process, I managed to find something else. The names and locations of Hadrian and Percival's old research team. Valuable manpower for the effort you're about to embark on. I'll tell you where they are, but in exchange, I need something dealt with. There is a former colleague of mine, a man by the name of Dr. Reginald Orlaise. Like myself and Hadrian, he was involved in some of the United Colonies' more problematic lines of research. Mech weapons were his specialty. If it dealt death, he could make a deal more. When the Colony War ended, he fled
refusing to face tribunal, and has continued to peddle his skills to the highest bidder to this day. But I finally found him. I want you to track him down and deal with him. However you're able. I'm not expecting he'll come quietly. Bring me evidence that the job's done, and I'll tell you what I know. Good. According to my information, he's been hiding around the world of Etheria. Wolf system. There's a star station in the vicinity. The Den. The head of the local vanguard, one Captain Marquez, should be able to help you find our man. Aha. Hát gyerekek, itt olyan szinten kavarodik még itt a sztori, hogy beszarok. Identity verified. You may proceed to the exit. Yes? Bye. What? De legalább mutatnád, hogy melyik mihez mutat meg. Mi a meló most? Bocsássatok meg, most teljes mértékben össze vagyok keveredve. Igen. Deputy. Hol van a deputy? Szerintem itt fönt. Seems like the Crimson Fleet is in. Ezt írja, hogy ő vele opcionális. Igen. Captain, did your meeting go well? I hope it's clear now why we needed you to agree to all the secrecy. Captain, please, keep your voice down. The situation with the prisoner is a complex one. A holdover from a different era. But it's a situation we've been managing as discreetly and humanely as we can for some time now. And the most critical part of that management is making sure no one else learns of it. Do I make myself clear? No, they really shouldn't. And bringing up what you've learned outside this building will make you, Captain, look like a crazy person. I don't want that, and you certainly don't want that. So you need to keep this to yourself. Now, was there something in particular you wanted to discuss about your meeting? Dr. Reginald Orlaise? He's finally found him. Of course, killing Orlaise is completely out of the question, but bringing him to justice... He's been on the lam for years. That'd be a huge win for the UC. What's being offered in return? Really? He found the members of the research team. We'd already initiated a search for them, but it'd save a lot of time and manpower if he just gave us that information. Captain, if that's the deal, you have my endorsement. Just so long as you make every effort to bring the man in alive. Now, was there anything else you wanted to discuss regarding your meeting? Then I'll bid you good day, Captain, and remind you of the importance of discretion. Okay. Okay. Hello. Hát most már odaadhattátok egy baszott hajót, baszki. Ennyi meló után. Spaceport. És akkor most megyünk a hajóhoz. Várjál, előtte el kéne adni a dolgokat. Megyünk a Well-be.
Oda megyünk a hajóhoz. Szerintem ott mentünk egyet. Sarah? You've got something for me? Feel free to drop some stuff into my bag. Bassza meg, mindig elfelejtem ezt. Have something for me? Igen. Mindjárt már 148 000-nél tartunk. Úgy. Bye for now. Mondd azt légy, hogy van nálad pénz, jó? Old, you ask me? The real new... Take your time. I got all day. Aha. Zsír. Fuck. Ennyi. Fuck me. Röhely, baszki, hogy nem tudok eladni rendesen mindent. Watch your back out there. Volt itt még valami kereskedőféle. Ennél el lehet adni cuccot? Csak el lehet adni cuccot. Is there a type of weapon Comptech won't? It's cliche, but it's true. You won't find a better select. Huh. Érdekes. Ennek van pénze. Yes. Igen. Ammo nem. Space suit igen. Úgy. Még mindig kell zsír. Resource-okat annyira nem szívesen adnám el, hogy őszinte legyek. De el kell, hogy tehermentesítsem magam. Így. Pleasure dealing with you. Na. Mehetünk is vissza gyorsan a hajóhoz. I know your type. Spaceport! Tényleg az SMG-t azt eladhattuk volna, na mindegy. Az most nincs annyira szükségünk rá, mert sokkal erősebb fegyver. Ez a kis pisztoly, ami most nálunk van. Jó. I have something for you when you have a moment. Mondjad. Ezt mi meghallgatjuk, aztán mentek egyen. Sarah, mondjad. Something you need?
Yeah, take a look at this. Well, I'm okay. But I'd be a lot better if... Let me guess, you'd be a lot better if you had a bigger book allowance. Okay. You know me so well, Dad. So, what do you Na. Az lesz most itt, gyerekek, hogy mentünk egyet. Save. Úgy. Kilépünk. És most ennyi lesz mára szerintem a Starfieldezés. Nagyon szépen köszönöm mindenkinek, aki érkezett, jött, látott és elment, vagy jött. További szép estét nektek. Szervusztok. Hello, hello, holnap jövök, még folytatom szerintem. Ciao, Bella, hello, hello. Hello, hello, hello.